Hello! Hello, sziasztok! Rész vagyok az Okami Show-tól. Én vagyok a Csillagok királynője. És gyönyörű szép délután kívánok mindenkinek. Hát, egy órás késésért bocs. Én tényleg sajnálom, hogy nem a tervek szerint alakult a dolog. Nyilván benne van az is, hogy nem mindig alakulhatnak a tervek szerint dolgok. Valamelyik őtök kérdezte, azt hiszem a társalgó chatjébe, Discord szerveren, hogy kinyílt el a féregjuk, vagy sikerült bezárni. Hát én annyit mondanék nagyon egyszerűen, hogy végre átengedtek a fekete lyukon. Én nem tudom, hogy mi történt, milyen intergalaktikus háború folyik éppen. Egyszer a kávén volt a harc, most a szintetikus anyagokon. Mindenki gondoljon ebbe bele azt, amit szeretne. Lényeg a lényeg, amikor a királynőt nem engedik át, az egy rettentően szomorú és sajnálatos hiba és dolog, de itt vagyok. Úgyhogy csapatni is fogjuk. Most olvasom, tankcsodan volt az elkövető, lezártak a főregéret. Igen, le. Miért fekete lyukon keresztül halasz? Nincsenek könnyebb és gyorsabb útvonalak? Na, egyrészt ilyen neked is. Látom, hogy köszöntél. Bocsánat. Hát, lennének féreglyukak is amúgy. De a fekete lyukon gyorsabb és izgalmasabb egyébként. Szóval még az a leggyorsabb és egyben a legveszélyesebb is. Ezen kívül csak ilyen lassabb útvonalak vannak, hát most nyissak portár. Hát ez tök lém. Több mondja a társam is csinálja, de én mindig meg akarom mutatni, hogy én vagyok a legjobb. Maradjunk ennyibe. Egyébként vannak biztonságosabb féregutak, arra akarok célozni, és visszatérve röviden, azok lassabbak, de hát... Tudod, valamit valamiért. Amúgy ezért is volt a késés, én egy kerülő féregjükön átjöttem, tudod? Végül. De az is egy olyan fekete lyuk kellett, amit lezártak, csak ott már ki tudtam magyarázni a dolgokat. Ó, köszi! Kaptam egy sugallatot, hogy ugye tudod, hogy a cím félreérthető, és igen, tudom. Átírjuk még hozzá arra, hogy hogy? Nagyon szépen köszönöm a sugallatot annak, aki megírta most nekem privátba, hogy a stream címét nézzem meg. Megnéztem. A stream címét nézzem. Szerintem nagyon szép. Azért ezek egy szóközt, mert OCD-nek jót tenne. Tessék. Most már menők vagyunk, szóköz is van a címbe. Jó estét, jó napot, bármit reggelt! Hajnalt krumplis tésztát értek. Ó igen, láttam az elköszönést is, köszönöm szépen a tegnapi jó kívánságot a krumplis tésztás álmokkal. Ez teljesült. Na, hát... Remélem semmiért nem láttatok, bár valószínűleg csak a streamer bot logott bele. Szóval... Remélem ismerős a helység. Ennek a kódját meg kellene fejtenünk. Ezt meg szeretném fejteni.
Tehát így 0 hit. Így szintén 0 hit, 0 blow. Egy blow. Egy blow. Egy hit. Egy hit még mindig, aha. Egyébként, ja, itt magyar idő szerint délután van. Hát azon belül délután. Azon kívül javaslom nektek, hogy fekete lyukon óvatosan utazzatok. Hát nekem most egy kicsi, bocsánat, problémám volt vele. Lezárások. Átverések, minden csoda. De hát mindegy, a lényeg, hogy itt vagyok veletek. Mi a... Három low, Délután. Einstein nem jött rá ilyenekre, látod? Túlszárnyom Einsteint. Én kurva okos vagyok, csak nem mutatom. Amúgy... Egy hitem van, érted? Hát szó szerint van hitelni fog a játék is, ugyanis. Kettő hit. Ja, én is szokok repülni, csak fáradt vagyok hozzá. Érthető. Te úgy tudsz repülni, hogyha kinyitod a szárnyaidat, Szergó, neked is vannak szárnyaid. Vagy téged inkább kidobnak és úgy repülsz. Vagy te repülőre ülsz. Hát igen, az a rúkivé, nekem szárnyaim vannak. Igen, tudom, hogy eltűntem. Direkt volt. Azt akartam megmutatni, hogy ugye én hogyan tudok repülni. Van 6 szép szárnyam, köntösöm, ami full eltakar. Úgyhogy én jó vagyok. Amúgy csak azt sajnálom, hogy nem tudok így a rendszerbe repülni, és én megfejteni a kódot, már így meghekkelném ezt a rendszert lassan, de hát nem sikerül, úgyhogy le is szállok vissza a helyemre. Sőt, el is tűnök a képernyőről inkább. Ne is lássatok engem. Na, várjatok, valahogy így. Szépen. Amúgy igen, mögöttem egy back.
felirat van, és úgy itt semmi. Nem hagytok ki sok mindent, hogyha ebben a sarokban vagyok. Jól is érzem magam. Te igen, elegánsan zuhansz, soha ne felejtsd el. Az is egy módszer, igen. Jobban tetszem magamnak a képernyőn. Most itt leszek. Na. Harmincnégy, 56. 36. 54. Ah, fuck. Egy hitem van, érted? Három hitem van! Ez az! Csak kevéssel próbálkozásom, de megint el fogom fúrni. Hapci. Rontani. Tehát 54-36. Hát most kell oda. Tizennégy 36! 14 36! Megfejtettük a folyton reszetelődős... Bocsánat, ez nagyon csúnya lesz. Teppes! Negyedikejét! Végre! Nem mondod! Végre! Feltörtük a szavát! Na, add a szajrét! Looks like that was the answer. És aki nem ismert ezt a kódjátékot. 1-től 9-ig vannak számok. A kódpanelben mindig reszetelődik a kód, amikor 10 próbálkozásra se találod ki, annyi van. Mindig más a kód. A megközelítés ugyanaz, hogy 1-től 9-ig a számokat fel kell osztani ilyen 4-es számtörzsekre. Meg kell fejteni, hogy a játék a számok elejéből, közepéből vagy a legvégéből vesz, és ahhoz képest még fel is cserélődhetnek a számjegyek. Ezt itt tegnap este, ma hajnalban és ma délután megfejtettem, de... és így, érted? Mindig nem sikerült eltalálni. Mire sikerült? Büszke vagyok, megoldottuk. Quark has died 3 times already, but okay. You know what? At this point, I don't care. I'm gonna revive him somehow. We're gonna throw him in a black hole. That will solve the problem. Phew, that was lucky. Anyway, it seems to have unlocked. Igen, és el is mentjük, hogy végre unlocked. Üdv mindenkit a podoknál! Egyik pod. Looks like there are 3 pods. From the left, they're pod 1, 2 and 3. There are numbers on them, just can't really see them from here. Also, they've got handles. Maybe for opening the pods up. Yep. There's nothing in here. Yeah, it's empty. No clues or... Wait.
There's something written on the inside of the cover. This looks like a digital clock. 11 óra 1, vagy 1 óra 11 perc. 11 hours and 1 minute? Numbers made to look like numbers. From a digital clock. Does it really mean 11 hours and 1 minute? I don't know. There's a message on the screen. Currently undergoing internal maintenance. Please stand by. I guess we can't use this one. Yeah. Na, a gyerek most már ötször fog meghalni, mire megtaláljuk, hogy melyikbe tegyük bele. The screen says currently undergoing internal maintenance. Looks like we can use this pod. 11 óra 1 perc, hát ez már majdnem egy The Grandma album. Azt mondod? Amúgy érted, maintenance van, de ezt is fel tudjuk nyitni. Ó, ott egy óralap, és itt egy kulcs. Hello? It's a key, isn't it? Én nekem távolról krumplipucolónak tűnik, csak recés a vége. Silver key. This key just looks like a normal key. Have you seen any keyholes that looks like this might fit in? Glock, huh? Did you think it was a nipple with 2 hairs growing out of it? Mi van? Nem. Of course not. Te mit nézel? Perez állat vagy. The hands are pointing to 620. Amúgy igen, igaza van. Okay. There's a message on the screen. Maintenance complete. Please insert activation chip. Nem mondd, hogy hozzá külön chip kell. What does it mean about an activation chip? Well, I guess it's a chip we insert to activate the pod. You think? Why are you being like that? This is important. Okay, I get it. We need to get Quark in one of these, right? Hát akkor, YOLO. There's something in there. A key? Ez egy fehér kulcs. Miért borékos a vége? Ja, tudom, szerintem ez akvárium kulcs. I think it's called a dimple key. It's pretty thick too. Here's nothing inside. Seatbelt pod, it's empty. The cover for pod 1 seems pretty normal to me. Jó, hát akkor tegyük bele Quarkot, nem? This is a clock. The hands are pointing to 7 past 15. Vagy csak 7:15. Are you sure you're reading it right? Yeah. See the 12? That's the top. Aha. És te azt mondod rá, hogy 7 óra 15 perc. 9, 4, 6. 4, 6. 9, 12. 7, 8, 9, 10, 11. Aha, logban 7 és 20. Igaza van Clovernek. Sőt, bocsánat, igazatok van, ez egy 3-as, az egy negyed. Tényleg 7 óra 15 perc van ezen az óraszámon. Nem akarjuk belerakni a kölyköt? Szóval én befektetném Quarkot, vagy csak azután tudjuk, hogyha megvan az eredvás chip.
Jó, úgy tűnik csak a chip után tudjuk, ami nekem logikátlan, mert addig belophatnánk a gyereket, hogy addig se keljen fel, vagy ilyesmi, mert whatever. Meg tudok fordulni, hátra tudok nézni. Úgy látom, hogy nem. Jó, hát whatever. Próbáljuk meg ezzel a búrékos kulccsal kintni az akváriumot. There's a keyhole in the center of the lid. Damn, this is the room key. Van egy másik, remélem az lesz az a sima. Kinyírt. There we go. Now I should be able to open this thing. Ugye, amúgy ha ordítok, bármi van, szóljatok mindig. Oh, kinyílt. What the hell? There's a second lid. Yeah, but it's got a hole in the middle. If you stick your hand in there, maybe you can grab that one with the meat in it. It's not meat. Whatever. Let's give it a shot. Hot! Shit, this water's really hot. Really? Really? Then these bubbles? Yeah, it's boiling. No way. No jellyfish could survive boiling in water? Milyen beszélgetés, ez nem, ilyen nagyon intellektuálisak vagyunk. They are aliens. Yeah. We should try and get the purple one to rise up to the top somehow. If we can get it right under the hole in the lid, I think I can grab it. Na, amúgy Nagyják kérdezte, hogy mizu van a szuppal. Meg vagyok, nagyon szépen köszönöm. Remélem te is meg vagy. Mesélj nyugodtan, hogy mizu. Átmozgott a kis csápos megfelelő színű nyílva. A sárgáknak nem volt szabad kijönnie, őket elkerítettük, kiszedtük a lila jellyfisht. És megnézzük, hogy mi van benne, szerintem. Go grab it jellyfest. What the heck? Jellyfish and fast. Because the water is hot. Artificial jellyfish. Hát ezt rázom, amúgy nagyon szép színen néztétek, ilyen kékes lilás és ilyen sárga árnyalattal. I like it. This is my favorite thing that I'm gonna play with. Yeah, easy. Easy. Amúgy elég ijesztően néz ki. Ilyen. Ez olyan, mint ez a fejmasszírozó, amit itt meg kell fogni, és ilyen műanyag lábai vannak, és akkor sikálod a fejedbe a sampont, és utána kiöblíted. Hosszú hajúak nagyon szeretik. Nekem pont tökéletes lenne egy ilyen, én ezeket amúgy nagyon szeretem. De ja, benne van az, ami nekünk kéne. This is Ellen. She's a mysterious, intelligent life form from the outer reaches of space. Don't give it a name. Here, take it. Hey, stop it. What if it grabs onto my face and lay eggs in me or something? Mi ez? Facehugger? Haha, come on. It just wants to give you a hug. Besides, it's not even alive. It's a thing. Man-made, like a toy or something. But it's digesting a chunk of meat. That's not meat. Then what it is? Hold on. I'll pull it out now. Ó, azt nem akarom nézni. Ó, köszönöm. Circular tile. Ó, ezt teszi az oroszlán, nem? It's human flesh. No, it's
not. It's a ceramic tile. Oh, well, I guess it's only red on one side. Szőkenő. Ez a beszélgetés kicsit olyan, mint nálam volt a randikon. A kedvencem a kék, a sárga és a piros, bár az annyira mégs. Istenem. Értem. Klik! Ó, azt megeszi a napot. Fits perfectly. Ugye volt egy olyan szöveg, ami arról szólt, hogy és az oroszlán megeszi a napot, meg egyébként a hátsó kertbe van a szökőkútban is egy olyan kép, ami egy oroszlán tábláz, ami megeszi a napot. Nem tudom, mi ez a szimbólum, de biztos lehet utána kéne ezeknek néznem. Fits perfectly. Yeah, I don't think it did anything to look. Oh, it actually did. What the heck is this? A laser? A laser. Gosh, I didn't think there would be something like this behind that picture. A laser. I can see the treatment boards through the windows. From the left they are numbered, blah blah. Oda mutat, miért mutat oda a lézer? Oh no! Ha, 9000, azt mondod. Nem tudunk arra megjegyzést tenni, hogy a lézer erre szarra mutat rá? The screen is currently undergoing internal maintenance. Looks like we can't use these pods. I don't see any interesting here. Are you even looking? Of course there's nothing down there. Look up! The cover! Ha fel tudnék nézni a kurva coverre úgy, hogy nem zárom be, az nagyszerű lenne. Na, nyisd ki! Nyisd már ki! Na! De ne csukd vissza, te! Idióta! Azt mondom, hogy nyisd ki! Na végre! Éjfél 15 perc. Look! The lasers had its stuff to the time. Yeah, looks like it's 0:15 now. Na, most már kimehetünk szerintem. This is probably where it goes. Jó, használjuk a kulcsot. Kinyitottuk a kulccsal az órát. Haha, it's open. I guess I'll grab this thing first. Oh. Mindjárt visszajövünk akkor ehhez a puzzle-höz. Van egy activator chipünk. Oh look! The color changed. I think it says something too. There's a message on the screen. Before use, systems must be initialized. Please perform the following tests. Treat vegetation. Freeze vegetation. Until tests are complete, pod will not function with human occupant. What the heck is this? We can't put a person in there until it runs its tests. Seems pretty clear to me. Then what about Quark? Don't worry, we just need to run the tests. Something about treating and freezing a plant? Yeah, treating makes
sense, these being treatment pods that and all, but freezing? Well, I don't really have a choice. We don't really have a choice, do we? We gotta follow the instructions. Come on, we don't have time to just sit around. We gotta do this test so we can get Quark into one of these pods. Yeah, right. Got it. Before use, this system must be initialized. Please perform the following tests. Treat. Vegetation. Freeze. Vegetation. And the test is complete? Oké, jó. És akkor most tegyem el ezt a szerencsétlen szart. Pod van. Okay, put the withered plant down. What do we do next? Let's try closing the pod. Here it goes. No. Identify subject. Done. Diagnosing subject. Done. Initiating treatment cycle. Csodálatos. Most hirtelen meggyógyul a növény? Treatment completed. Pod opening. Oh, okay. Hey, what the heck is this? That plant was practically dead a minute ago. No way, that's impossible. Hát szerintem is impossible. Belerakok kaspóstól egy növényt, bedobom az összes növényem, ami eddig meg akart halni, és fizika bazd meg, nem hogy kiborulna a föld, vagy ott maradna a levél, egybe berakom, azt kiszedem. It's like magic. Hát jó volt a spray paint, na. Well, we won't need this plant anymore. He's done a good job. Thank you for your service, sir. Oh. Hey, it looks like there's something in there. It must be the thing that was stuck in the trunk. Whatever, the shipment was much have pushed it out. Vagy must have pushed it out. Ez egy memóriakártya. Ezt majd be kell tenni megfelelő slotba valahol. I wonder what is this? Memory card, maybe it's got these metal pin things on it. Yep. It's red. Okay, this time it's the half plant's turn. I wonder if it will work. Who knows? Let's just close it up. Na jól van. Identifying subject, done. Diagnosis subject, done. Initiating freeze cycle. Amúgy nyilván obviously egy növényel vagy kettővel, hogy elvégzi ezeken a teszteket, az inkább max a működést teszteli, hogy működnek-e még a programok az adott podon. De nem hiszem, hogy annyira nagyon steril lenne már ez a pod, szóval kicsit hiányolom a fertőtlenítőszerek használatát, vagy hogy erre felhívja a figyelmet valahol a játék, hogy helyen előtte sterilizáld már a podot, mielőtt a gyereket belerakod, vagy ilyesmi. Freeze test complete, előtte növényt festünk, meg növényt fagyasztunk. Ez olyan, mint egy rossz workshop, ami főzőcskézősnek akar kinézni, nem orvosinak. Vagy ilyen nagyon elfuserált laborkísérlet inkább. Ahogy tényleg ki tudja, hogy ezeket a treatment podokat, majd idézőjelbe téve a treatment podokat nem használták orvosi kísérletekhez. Freeze test complete. Pod opening. Oh, nagyon szép egyébként. It's totally frozen, Steve. Probably because of your lame joke. Did I say something? Look, the leaves are all crunchy. Crunch, crunch, crunch. Oh man, what would you do, Clover? It's all broken now. És komolyan azon sírtak, hogy összetöltöttek egy virágot?
Nálam általában ilyesmi történik, amikor életbe próbálom tartani őket. Semmi újdonság. But whatever. Just help me clean it up. Mennyire üvegszilánkos az a növény. This wasn't there before. It's that plastic thing that was stuck in the trunk. It must have fallen out when the plant shattered. Green memory card. Alright, I think that should complete both of the tests. So hurry up and put Quark in. I know. Hang on. Na, végre beletesszük a kölyköt. Jól van. Here we go. He's sure sleeping pretty hard. You'd never think he's sick. I guess that safari stuff is pretty strong. Yeah, so what do we do now? How about closing the cover like we did before? That should start the automatic diagnosis. Got it. Identifying subject, done. Diagnosing subject, done. Single human occupant secured. Beginning treatment. Is he going to be okay? Szerintem most fagyasszuk meg, úgyhogy utána már jó lesz biztosan. Maybe we should check the screen. Yeah, we should. I think this is some kind of read out of Quark's vital signs. Body temperature, pulse rate, blood pressure, respiration frequency. They all look normal. Water leaf. Wait, there's something else down at the bottom. Radical 6 virus detected in subject. System is not equipped to treat Radical 6. Szarszitú. Current program will alleviate symptoms, but cannot cure viral infection. What the heck? Then what was the point of putting him here? Well, I don't think there was no point. After all, it says it can alleviate the symptoms. But, hold on. Let's keep looking. It says more. This system is capable of inducing a cold sleep state. Cold sleep state freezes subject with CAS, preserving cellular structure. During cold sleep state, body functions are suspended, preventing viral spread. Activate sleep function? Yes or no? Cold sleep? What the heck is that? I have no idea. But remember the freezing test? Whatever, we need to get out of here and tell everyone else about this. What should we tell it to do? Do we put him in cold sleep? Activate sleep function? Yes, no. No question. What if he got smashed like the plant? No, it is. Örülök, hogy kinyomtátok a cold sleepet, mert amúgy örül a sráccal, vagy hát aggódunk amiatt, hogy a srác az darabokra fog törni, mint az a növény, ami érthető, csak más részre, meg ott van az, hogy mi van, hogy ez a vírus egyébként ráterjed valamire. Még az is igaz sajnos, hogy nincs plédünk, vagy ilyesmi, amit rá lehet teríteni, hogyha valahogy kijön ebből a srác. Pod van. Currently contains Quark. There's a clock drawn above the handle. Clock, the handles are pointing to 7:15. Akkor egyelőre behagyjuk a kölyköt, nem tudunk mit csinálni. Aztán még tovább fogjuk olvasni ezt a csodát.
Ennek egyébként tudom a kis kódját, szóval ezt lelőttem magamnak azért, hogy picit tudjunk haladni. Ezt nem most voltam úgy, hanem amikor utána néztem az előző puzzle logikájának, hogy áll össze. Így viszont tudunk haladni a tablettel. Good job, you logged in. Szóval az volt a jelszó, hogy múlt. 3 napocska. This is the password for the safe. We have found a safe password. The screen says the following: 4 pieces for the first password, 1 piece for the second password. If I touch it, the screen changes. Ja, ennyi, és akkor így ezen kívül más nem takar? Nem. Ugyanúgy pest a jelszó. I saw it, but I just see the same letter. Use the same letters as before. The screen hasn't changed. Jó. Aha, ezek szerint 2 ilyen safe van most már. Dupla safe kód. Tudom, mit sugálni akar? Várjatok, igen, tudom már, mit akartam. You did it! You opened it! Well, that thing looks dangerous. You mean this gun thing? Yeah, I wouldn't worry about it. I think this is just an injection gun. It's a helpful tool, not a weapon. Are you sure? I think that kinda depends on what's in that vial there. The label says no stitch. No stigmin. What did you just say? No stigmin? Why does that mean something? Let me see it. No stigmin. No stigmin. I feel like I heard that somewhere before. No good. I can't remember. Damn. I don't think it's bad though. Do you have any proof? Nope, of course not. Could you let me hang on to this? Are you sure it's not dangerous? What would you do if it was? Alright, I trust you. You don't seem like a bad person. Haha. Thanks. Then how about I let you take me on a date sometime? Tuh. If we get out of here in one piece. Yeah, okay. Nagyon jó, szóval megyünk majd randizni Cloverrel, kijutottunk innen, that sounds pleasurable. Moving on, we still got a bunch of stuff in here. Yeah, but it's all flat stuff. Yes it is. First we got staircape. Floor B. The map I found in the infirmary said floor A. I guess that means floor A is in the top floor. I mean, we took the elevator down to get here, right? Yeah, that sounds right. Up next, some grey cards. Key cards. They've got moons on them too. This must be the moon keys the announcer was talking about. There are 2 of them, just like with the sun keys. One for you and me. And the other one's for Quark. But he's... Well, there's not much point in giving it to him. I'll hang on to it for now. Okay, what's next? A piece of paper with something written on it. Here are some more AB game rules for you. Not voting is not an option. If both parties refuse to vote, then every
one gets penalized. In other words, one person out of every color group of 3 has to vote. In other words, all 3 of us cannot vote. One of us has to. So either you or me, you mean. Szóval mi van? Ugye megfertőződött a srác a Radical 6 vírussal. Most benne van a pótban, de az a pót nem képes azt a vírust kiszedni belőle. Ergo ehhez kéne valami ellenanyagot találnunk, ez a Note 1. Note 2. A puzzle-ök felén egyébként túl vagyunk itt, jelenleg ebbe a puzzle szobába. És találtunk egy levelet, ami a mini játékra hívja fel a figyelmet. Ezt igazából már tudtuk nagyjából, hogy több színcsoport van, és a színcsoporton belül legalább egy képviselőnek muszáj szavaznia. Tehát olyan nincs, hogy egy színcsoport azt mondja, hogy mi vagyunk a kékek, ők a rózsaszínek, és a rózsaszínek nem szavaznak abszolút. Mert akkor mindenki meg fog halni a picsába. És hát ja, igazából eddig ezt olvastuk fel a levélből, amit itt találtunk. Oh well, there's no reason to pick ally in the next round anyway. Of course, first we gotta get out of this room. And that will be easy. Just look at the last thing in the safe. The key to the exit. The key to the exit. Let's go. Hát még ne. Fölötte van a puzzle, meg kell oldanunk. Nézzük csak. Look, there's a hand on the face now. It's an hour hand. It's pointing to 4. You did it again. There's another hand. I mean, hand this time. Look like it's pointing to past 5. Az a dolog nem szedik ki a vírus belőle, hát figyelj, szerintem az a facserép kicsit keményebb, mint egy koponya. Ez lehet le fog fárasztani téged, de láttam, hogy elég nagy biológiai tudásod van már csak a kabócák miatt is. Mondd már el nekem, lehetséges olyan podot létrehozni, ami teljesen kiszedi az emberi szervezetből a vírust? Vagy ez nem lehetséges te szerinted? Kíváncsi lennék a nézőpontodra, Monyó. Itt ugye éjfél után 15 perccel vagyunk. Ebben a pontban hat 20. De egy biztos, a podot nem verem be a cseréppel, illetve a cserepet se verem szét a gyereken. Gyereket nem bántunk. Four o'clock, 5 minutes past. Nem tudok vele játszani? The enter pointing to 4, 5. Na. Az lenne a lényeg, hogy bekapcsolok rajta valamit, mert most csak nyitogatom, mint bamba gyerek a hűtőt, de basically nincs slot. Játszani akarok az órával, állítani rajta, nem az lenne a lényeg? Kedves hello bello, csak beköszönök, mert van itt dolgozok. Jó gémet, jó streamet, kávé legyen bő. Hello, szia! Köszi szépen! Hát neked még kitartást. És köszönöm szépen a bíztatást, kávé lesz, mondjuk épp elfogyott. Szóval azon gondolkodok, hogy lemegyek és hozok.
Addig én azt mondanám, hogy várakozóképernyőre teszem magam. Hozok kávét és folytatjuk. Addig ne menjetek sehova!
Na, visszatértem, köszi szépen a türelmet. Kurva jó kérdés. Szóval, kétféleképpen lehet eltávolítani a vírus a szervezetből. Az a hő, vagy valamilyen veszteség, legyen az vér, vagy víz, étel, stb. A hőt a máj és a tüdő nem bírja. A maradékot meg az összes többi szerv nem bírja, vagy az izmok. A jelenlegi orvostudományos állás szerint nem lehet. Ó, értem. Hát vagy lehet, csak nem olyan podokkal, ami ilyen hőt generál, vagy veszel. Na. Hát köszönöm szépen, mondja, hogy megválaszoltad a kérdésemet. Nem tudom itt az órákat állítani? Tényleg csak nyitogatni tudom? Nem már. Nem értem, most tényleg menjünk el? Hát de félkésznek érzem a szobát, az nem baj? Ennyi, kampó. Felülem elmegyek innen, de ezt én fél megoldásnak érzem, itt lock for the exit. It's locked now. Are you ready? Yeah, I'm ready. Jó, nem engedte a puzzle-t megcsinálni az óránál, szóval go. Let's do this. 3, 2, 1. Hát akkor kijutottunk a puzzle szobából. Master of Escapology. Ezt az izét kaptam. An ambidex gate has been opened. 45 minutes remain until ambidex game polling closes. What the hell? Somebody else must have opened one of the AB rooms. Why would they do that? Whatever, we should be heading back anyway. I headed for the door. Wait! Clara's voice told me. What is it? I turned to see her pointing toward the wall with the treatment pods. The screen, it changed. What? The screen on the pod's monitor thingy. Menjünk akkor visszanézzük meg, hogy mi van a monitoron rajta, jó? Oh yeah. It says recent operational records. I stepped closer and began to read. What it said was interesting. Currently treating one subject. That one subject had to mean Quark. This was the pod we'd put him into after all. I read on. 7:48. One subject released. 8. After 6 minutes. Subject 1 successfully restored. 8:16 cold sleep mode disengaged. Beginning restoration of subject 1. All prior records have been erased. Authorization. Admin. I checked the other pods. They were all the same. 20:48 one subject released. 8:6 one subject successfully restored. 8:16 cold sleep mode disengaged.
Beginning restoration of subject 1. All prior records have been erased. Authorization. Admin. Whoa, what is all I think this? it's saying that about 8 hours ago, somebody in this pod woke up from cold sleep. Mi van? 7 óra 48-kor valahogy kioldott a pod és valamelyikből kisétált valaki? Well, 3 people actually. What the fuck? One for each pod. They all say the same thing, see? That's before we all woke up. I mean it hasn't been 8 hours yet. Yeah. So the 3 pod people could be 3 of us. They could have been captured earlier. Don't know how much earlier. Then they were thrown out 8 hours ago and carried into the AV rooms. Yeah, that seems reasonable. I really don't think there'd be anyone else in here besides the 9 of us. Well, I guess it's actually the 10 of us, huh? Yeah, if you count the old one we found, then it would be 10, wouldn't it? So, who were the 3 pod people? Don't ask me. How am I supposed to know that? All it says is subject. A, that's creepy. B, it doesn't tell us anything about who they might have been. It doesn't say when they were put into cold sleep either. And this bit, where it says, all prior records have been erased. Authorization admin. That seems pretty suspicious to me. Nem tudnám. Nem mondom, hogy nem lett volna betegsértésen kiírtani. Csak hát a bakteriofág meg hülyék, és néha nem úgy működnek, hogy csak a rossz vírusokat, hanem a hasznos vírusokat is megtámadják. Szóval, ha nem hővel, akkor bakteriofág... akkor bakteriofággal dolgozunk, csak azok hülyék. Ez a bakteriofágos dolog, amit elmondtál, nem ez az alapja néhány autoimmunbetegségnek is, mondjuk annak, ami a saját izmaidat mozgató sejteket és a többit támadja meg? Nem akarok mélyen belemenni, csak így érdekel, erre így kíváncsi vagyok, bocslól. Megnézem gyorsan az akkumulátort. Jó, fel van töltve. Csak ennyit akartam. No. I wonder why they wouldn't just write a time though. What? Well, you said it yourself, the log says 8 hours ago, not like 9:15 a.m. Those minor signs have to mean this far in the past. So who would ever write a time like that? Yeah, that is weird. Maybe Zero Senior doesn't want us to know what the actual time is. Why not? Hell if I know. Hmm. Speaking of things I don't know. Why did this stuff suddenly show up? It seems like whatever it was, the trigger deactivated as soon as we opened the door to leave. Wouldn't that mean Zero Senior set it up to work that way? Yeah, but why? That's what I'm asking. What reason would he have to do? He have to do that? Maybe he wanted us to see the records. Perhaps, but he deleted a bunch of the data. Why? A bakteriofág az nem olyan vírus, ami baktériumokat fertőz. Could it all be a trick? A trick? All of these records are fake. Zero Senior just set it up to mess with us. So you're saying this was just a joke? Well, I can't say for sure, but it seems possible, right? No, it doesn't make sense. Well, let's ask somebody else. Maybe they can think of something. Yeah, you're right. If the AV gates have opened, we need to be heading back to the warehouse anyway. Yeah, and we need to
what happened with Quark. We double-checked that Quark was alright in his pod, then hurried out of the treatment center. Na gyerekek. Én közben ne lepődjetek meg, hogyha furcsa zögöket hallatok, enni fogok a háttérben, nagyon sajnálom, igyekszem úgy, hogy ne hallatszódjon be, de ehhez kell az energia. Is this another warehouse? It looks just like the other one. Hey, could you show me that map? Yeah, I thought so. This one is right under the floor A warehouse. So it is. Oh, are those? Those doors are white. And there are 3 of them. Okay, let's go take a closer look. I knew it. These are chromatic doors. Nem mondod? See? They've got a little box right next to them, just like Yep. the others. Yep. So these are the third round chromatic doors, huh? I guess we're coming back here pretty soon. Yeah, well, we might not have to. What do you mean? We both have 6 BP right now. Yeah, that's true. We're a pair, right? So, And yeah. who's our opponent? Quark. Exactly. But he's in the pod right now, so... If no vote is recorded before the deadline has passed, any non-voting parties will automatically ally. Results will be displayed in the warehouse. You aren't saying we should be betrayed, are you? Weren't you planning to? I thought that was why you were okay with option C when we were making the groups. No, that's not. I just thought that with Quark's condition, I'd be able to choose a lie and not worry about getting betrayed. Oh, come on. You don't need to lie to me. We're partners. That means we share the same destiny. So let's not hide anything from each other, okay? I'm not hiding anything. Igen, a fágok nagy mértékben okozhatnak autoimmunbetegséget, de az kurtásan ritka. Mi van a kurtással? Itt a kurtásat úgy érted, hogy általában véve ritka? Vagy nem értem. Teljesen. De gondolom. I'm not hiding anything. Wait, you're serious? You were really going to pick ally? Whoa, hold on a second there. We might not get another chance like this. Let's say we ally and get up to 8 points. We don't know if we'll be able to get any points next round. For all we know, there might not even be a next round. Azt nem szeretem Sigmában, hogy mindig olyan naív. És mindig arra akar menni, hogy ne betrayáljunk senkit, én egy papucs vagyok. Nem erre kéne menni, hogy mindig mindenkivel. Ja, nem akarom bajba sodorni, ezért nem azt az opciót választom. Ez egy haláljáték. Itt te is meghalhatsz, te. Főszereplő guy. There are 3 other people with 6 BP, right? Dio, Kay, and Phi. What do you think is going to happen if one of them gets 9 points this round? That's not going to happen. Why not? Köszönjük szépen a infókat a fágók kapcsán. Ez egy elég érdekes dolog. Érdekelt a biológia is, de soha nem annyira, hogy ebbe az irányba menjek el.
Én inkább kikerültem és úgymond a fizikára mentem rá inkább. Fai and Luna are playing against Stan. He's only got 1 BP left, though. I really don't think they pig betray. If Stan picked the lie, then they would kill him. Igen, mert nullára csökkenne. If Stan picked the lie, then they would kill him. The same gas for Dio. He's playing against Alice and Kay, and Alice is BP 1. No! Don't even think about that. I agree. But her BP is the same as Stan's, so unless Dio is willing to kill someone, he won't be able to get his BP to 9. Then Alice has to vote betray. Yeah, that is generally the best defensive choice. Alapvetően Tancsina mond, azon, amit Tancsina mond, meg amit Bunyip. Ja, fizika, ahhoz Gazó ért, nem én. Wow. Amúgy tök okosak vagytok, mert hogy ezt így no joke. Azt tudom, hogy Tancsina hobbiból tanul atomfizikát, vagy legalábbis elkezdte. De egyszer biztos vagyok benne, nyakamat tenném rá, hogy Manyó, te emelt biológiát csináltál. A Gazó meg szerintem a fizikával és matekkal ilyen. Biztos vagyok benne, hogy Gazó mindezt nem magyarul tanulta. Én viszont még magyarul se értem, pláne a matekot. És elég jelentős diszkalkom van nekem is. A másik, akiről tudjuk, hogy az az ok, ami ő ezt ugyanis felvállalja streamel, és igazából én is. Diszkalkúliámban. But if Dio chooses ally, then Kay would have 9 BP. Talán. Yeah. Jeez. Sajnálom, nem jön ki amúgy a matek, de mindegy. Well, it's just like I said then. If Kay gets 9 BP, then there won't be a third AB game. Annak a körének amúgy nem adnék 9 BP-t. Well, that's not necessarily the case. So it's over when someone gets 9 BP. Nope. As long as that person doesn't open the number 9 door, the game goes on! So you think that Kay will stay here, even if he gets enough points to leave? I don't know, but it's possible. No, it's not. Well, we can think about how we're going to vote later. For now, we need to get back to the others. There's a couple of things I've got to do when we get back. Fine. Okay, back to Florida. Let's move. I turned and headed for the exit. After a few moments, I heard Clover's footsteps following behind me. Na menjünk. Floor B. Azon lepődtem meg volna, hogy nem működik a lift.
over. Oh, thank goodness you're back. Yep. I'll be the last ones? Yes. Hey, where's Quark? Oké, de Gazokun fejben kiszámolja a másodfokú függvényt, meg ugyanúgy így fejből kiszámolja azt, hogyha egy 20 cm hosszú kötelet lengedünk úgy, hogy ez lehessen, milyen sebességgel érje el kötél vége föl. Az szép! De valami hasonlóra képes vagyok én is a kötelet és a fizikát tekintve, hogyha újra políroznám magam és felépíteném újra ezt a tudást. Viszont fejben nem tudok kiszámolni másodfokú függvényt, eszemágához sincs. Ahhoz nincs meg az agya. Neki meg valószínűleg megvan és nagyon durván analitikus gondolkodású. Then, the expression was furious, and from the way he was stumbling toward me, I felt like I only had a few seconds before I was on the ground with his hands around my neck. I explained what had happened with Quark, and apologized as quickly as I could. So are these pod things really safe? Probably. Probably? No, they're definitely safe. He's fine. Well, are they safe or aren't they? Kap már be. Na. Look, I'm just worried about him, all right? Can you take me to this treatment center, Clover? Don't worry. We've still got 20 minutes left. Plenty of time to go have a look and come back. Okay, come on then. As soon as she finished, she was off. Then followed at her heels, and in the blink of an eye, they were gone out the magenta door. Ezek leléptek. Alright, you guys got some explaining to do. I beg your pardon? You opened the AB gates before Clover and I got back, didn't you? I want to know why the hell you'd go and do something like that. Sigma, take a look. As she spoke, Fi gestured toward the line of AB rooms. Only one was open. It's not like we opened them all up. So you're saying only one person or one pair jammed the gun here? Yes. Well then, who was it? I opened it. So it was you. Figured as much. It's not really a big deal, okay? I mean, you came right back. Yes, Dio. It is a big deal. Why? If you hadn't made it back by the deadline, you'd have just defaulted to ally. No, not just. Are you telling me you didn't know? Didn't you found one of these notes? What? We found this in the treatment center. There was no such thing in the pressure exchange chamber. I didn't see one in the pantry either. Ah, well, whatever. You should probably read it though. Here are some more AB game rules for you. Not voting is not a option. If both parties refuse to vote, then every bunny gets penalized. In other words, one person out of every color group of 3 has to vote. You get it now? If you hadn't gotten back in time, Clover, Quark, and I could have died. And it just... Alright, I get it. Sorry. Cut me some slack though, man. I didn't know. So you wouldn't have opened the gate if you did? Of course I wouldn't have. Nem hiszek neked, mert mosolyogsz. What the hell, bro? What the hell, brah? What the hell? Jó, de Gazó, az egy terminátor fejben pontos eredménnyel el tud osztani 6 jegyűs számokat. Vele nem állunk a matekot. Az biztos. Tőlem a matekot lehető legtávolabb tartsátok. Különben megmutatom, mi történik. Várjátok. Így fogom magam, így felállok, és azt mondom, hogy oké, I'm out.
Fuck this shit, I'm out. Szóval igen, visszahúzom. Úgyhogy ezért álljatok le velem matekozni. Várjatok, kicsit beigazítom magam a sarokban, jobban. Így. Fuck this shit, I'm out. Na, várjatok. Így. Tökéletes. You said the room you went into was a treatment center, right? Yeah. If they treat people there, I think they'd have shelves of medicine and stuff. Did you find any Excelavir? No, it's just not really that kind of place. It just had 2 spots and that was it. Besides, if we found anything to cure Radical 6, we wouldn't have put Quark in a pod. I see. Can the pod cure Radical 6? No, unfortunately. How do you know that? Oh, well, it says so on the screen next to the pods. Something about how it can provide relief from the symptoms, but it can't actually cure the disease. That's better than nothing, though. Alright, there's one more thing about the pods I should tell you. As quick as I could, I explained what the records had said about the pod's occupants and their cold sleep. Cold sleep? Are you suggesting that 3 of us were, until recently, cryogenically frozen? If you can trust what we read, yes. Which of us are the pod people then? I don't know, that's what I'm saying. It didn't say who they were or even when they were frozen. So this cold sleep. Jó, tancson tanult atomfizikát, de olyan történelemből, mint egy lexikon, szóval mindent is tud. Én azt elhiszem. Szerintem Tancsona az Legóból egy olyan hajót összerak, hogy még a vízen is megáll, szóval Tancsonával nem kötegsz. Ti azok ti ilyen power csapat vagytok kb. A Gazóval, 3 egy ilyen power triumvirátus. Tancsona a gang leader, ő tud verekedni, kardja is van, vele nem baszakszunk eleve. Van egyébként agya is, csak jól titkolja, humorral. De olyan penge vagy biológiában, hogy egy orvos megszégyenítesz szerintem. Gazó meg így a mastermind mögöttetek, a matekkel, meg az, hogy fejből kiszámol a dolgokat, és olyan fizikus per matematikus agya van. De megépít egy kvantumgépet is, ha arról van szó, ha van agya. Jó, amúgy nem túlozni akarok, csak hogy kb. Így látlak titeket ilyen nagyon nyers, nagy, grandiózus picture-okba fogalmazva. That means they basically froze the body solid, right? Not like how a bear or something hibernates where it just slows way down. Yeah, I think so. So what would happen to the heart? What? Wouldn't it stop when you were put into a cold sleep? Your heart stops. Your bracelet comes off. Oh, so if we go into cold sleep, our bracelets would come off. Then we can just defrost ourselves right away. You said there were 3 pods, right? We'd only need to do it 3 times for the 9 of us. Uh-huh. I imagine that will work for you, but perhaps not so much for me. The ammo. Don't worry. I'm sure we'll figure something out. We should go have a look at any rate. We'll be able to come up with a plan once we know more. Of course. What? What do you mean the cold sleep function doesn't work? I'm sorry. You don't have anything to apologize for, Luna. Zero Senior must have just locked it down. But when Clover and I were here, it worked. Yeah, I remember checking it. Then that bastard set this up. Oh, that's low. It is not pleasant. But consider this. We have seen how thorough Zero is. Would he really have left such an obvious loophole? Maybe I shouldn't have said anything. If Zero Jr. heard me, he could have shut it off. Whatever the case, it is an unfortunate outcome.
Unfortunate, really? You sure? Aren't you just a little bit relieved? After all, we were gonna get our bracelets off while you were stuck with yours. How could you say that? I would never be so petty as... Before Kay could finish the announcer's voice echoed through the facility. 10 minutes Így, remain 10 percünk until van. Ambidex game polling closes. All players, please enter your votes. If no vote is recorded before the deadline has passed, any non-voting parties will automatically ally. Time's running out. We should get back, guys. I'm staying here. Szia Marci! Várjál, hallasz? Na. Szia Marci, szia! Hello! Ó, várjál. Na, így. Most van idézőjelve Halmarci is. Egyszer voltam Kazónál. A szabályban olyan fizikai könyvekkel volt, aminek még a bevezetője is ilyen asztakú volt. Ah. Amúgy ez jobb irodalom lenne. Bocsánat, ezt nem fogjátok látni, itt írok a chatre. I'm staying here. I can't leave Quark. Are you nuts, old man? You're a solo. Luna and Phi could kill you. Yeah, I know. I've only got one BP. Exactly. If you don't vote, you'll default to ally. All they have to do is pick betray. We won't. You staying here won't change our vote. Right. Yeah. We always intended to choose ally. Tenmyoji staying here is just another reason for us to stick to that plan. Luna has the same number of BP as you, Tenmyoji. Normally the safe plan would be to choose Betray. Since you will be unable to betray them, then Phi and Luna can choose to ally without worrying about their own points. Yes. Well, there you go. I trust Phi and Luna. I'm sure they'll choose ally. Reméljük. Sounds good. Okay then. Take care of Quark. You think I need you to tell me that? I won't take my eyes off him for a minute. Come on. We don't have much time left. True. We need to go. Back at the floor A warehouse, we open the AB rooms. Minutes remain until Ambidex game polling closes. Alright, Flower. We should probably head into. Okay. Sigma, do you remember what I said back in the other warehouse? Yeah, he told me we should betray Quark since we might not get another chance like this. Yeah. Right?
that back? I changed my mind a little bit after talking to Tenmyoji. I think we should choose ally. Hogyha ellenit választunk, akkor mi lesz? That's more than just a little bit. That's like someone trading a Shih Tzu for a German Shepherd. What the hell happened with you two? Did he say something to you? I can't tell you. What? Why? I just can't. You'd laugh if I did anyway. I won't laugh. Really? Promise. Well, I still can't tell you. Hey, come on. I promised. I told Tenmyoji I wouldn't tell anybody. Alright, fine. I won't ask about it again. But 10 doesn't really have anything to do with this, right? Our opponent is Quark. No, he does matter. Quark is really important to Tenmyoji. If we betray Quark, we're betraying Tenmyoji. Come on, don't you remember? When we were going into the red, blue, and green doors, Tenmyoji said something. Most ez így mocsok egoistán hangzik, de ilyen gazó. Egy Oppenheimer. Tancson egy maffia vezérén, meg Darwin. Nem feltétlen. Nekem kellenek is ezek a fizikális példák. Hogy legyen egy elképzelésem rólatok. És nagyjából van. Viszont az Oppenheimer nem láttam. Megnyugtatlak, a Barbie-s filmet se. Folyt a csapból, hogy az Oppenheimer, és mellette a Barbie, és hú, de jó. Az Oppenheimer tényleg jó, csak azt hiszem az is 4 órás volt, és nem arra akartam beülni. A Barbie-ra sem, mert az meg nekem túl lányos, meg úgy voltam, hogy Barbie-sból film, nem biztos, hogy nem. Úgyhogy ott egy teljesen másik filmre ültem be, amikor ez a 2 nagy mainstream volt. I didn't say there wasn't anyone I trusted. There's one person, Clover. Just know that you'll keep him safe. I can't betray somebody who'd say that about me. You seemed pretty ready to betray him back on floor B. That's because I didn't know who he was. Oh, so you're saying you know who Tan really is? Well, if what he told me was true, yeah. Jó, hiszek neki. 1 minute remains until Ambidex game polling closes. Akkor Öllájra fogunk menni. Please. Choose ally. You aren't going to try and vote If I yourself? try, you'll just throw me off, right? I don't think I'm strong enough to fight you. So, Alright. With that I turned to face the voting machine. The question was, what would I do? Lie or betray? Just as Clover had said, betraying Quark was like betraying Ten. That wasn't even taking into consideration that Quark was just a kid. And he was infected with a deadly disease that would almost certainly kill him if he didn't do something. How could I betray someone like that? Only a monster who would take advantage of a helpless child for their own gain. On the other hand, what Clover had said in the warehouse on floor B was true. It was unlikely that I'd get a chance like this again. If I choose betray, then I'd have 9 BP. I would be able to escape this godforsaken hellhole. 10 seconds. So what would my choice be? What would I do? A lie or betray? I choose! 3, I chose 1. a lie. Már nem betrayelünk gyereket, nem ölünk meg gyereket. Úgyis meg fog halni, de ne Round így. 2 of the Ambidex game has been completed. Results will be displayed in the warehouse. Hé,
ne tessék engem kiveszélni. Hello, szia Gacó. Thank you for your participation. Ambidex gates now opening. What did you choose, Sigma? You didn't see me push the button? No. Well, you will know in a moment. Szóval, hello, szia, üdv. I gave her a light pat on the shoulder and headed toward the wall where the results will be displayed. Results from round 2 of the Ambidex game will now be displayed. Please direct your attention to the results screen. Dan kapott 2 plusz pontot, Quark szintén. Nekik nem változik, Eliszelünk marad. Nézzük csak meg. Őnekik 6 pontjuk van. Nem, Kaynek 6 pontja van, Elisnek 1, Dajónak 6. Lunának 3, Fának 8, nekem 8 és Clovernak 8 és Quarknak 8. Közel állunk ahhoz, hogy kijussunk innen. Jó. Points have been assigned or subtracted accordingly. Okay. Please check your bracelet to see your updated bracelet points. So you chose ally, huh? Yeah, Quark is sick, a kid, and unable to vote. I couldn't bring myself to betray someone like that. Thank you. No need to thank me. I only did what anyone would have. So you guys chose a lie too. Of course. Tenmyoji had only 1 BP left, and he was guaranteed to vote ally. So there's no way we could betray somebody in that position. If we had, then he'd... Yeah, you didn't have much choice. Alice Kay and Dio, on the other hand, seem to have had a less pleasant round. Hey. Nem kibeszélünk, a hírnevet csak népszerűsítettük. A hírnevedet csak népszerűsítettük. Hát, ja, actually. Arról beszéltünk inkább, hogy kemény fizikus, analitikus agyad van. A puzzle kapcsán merült fel, ami ebben a játékban van, ugyanis még az is matekot igényelt, meg valami általános elvonta matematikai logikát. Ezt elmondom, még vissza is fejtem neked, hogy mivel eredezett, és ez az én diszkalkom volt. Szóval... nem az, hogy nem tudok számolni, de nekem az a legnehezebb, hogy valamit így számolni. On the other hand, a fizikai tárgyra irányuló gondolkodás, vagy hát úgy mondanám, hogy maga a physics skillem, az viszont úgy unlock jó. Főleg mert ott nem teljesen csak számokba kell gondolkodni, hanem inkább formulákba és azokat beértésíteni. És oké, hogy a matek is hasonlóan működik, de nekem a matek mondjuk 6-szor bonyolultabbnak tűnik egy fizikához képest. Valahogy több benne az elmélet, észszerűbb, átláthatóbb, a matek viszont nem. És kiborít ez a visual novel, mert amúgy nagyon szeretem, másképp ugye nem hinném, hogyha nem szeretném. De a matek részét, meg a számolós puzzle-jét úgy gyűlölöm, hogy kibasznám az ablakon, ahogy van. Vagy egy fekete lyukba is lehúznám, érted? Az univerzumba. Uff, ezek egyre rosszabbul állnak. No, nothing like that. Aha. Well then,
What's it like? If we'd voted ally, You would be dead. The needles in your bracelet would have activated, killing you. See? That's exactly what I'm talking about. I didn't think there was any way in hell you guys would choose ally, not with Alice's BP at 1. The only way you could possibly vote was betray. Picking ally when I knew you guys would pick betray would have been suicide. you can't die. You've got 6 BP. Well, maybe not immediately, no. But I would have been signing my own death warrant. Heck, not just mine. Everyone except Kay's. What? Didn't you think it through? Your vote was always going to be betray. Let's say I was a raving lunatic and picked ally. What would happen to Kay's BP? 6 plus 3 would make 9. See? Then it'd be game over. Life over. He'd open the number 9 door and blow this popsicle stand. And that'd leave us twisting in the wind, living out the rest of our miserable lives stuck in this place. You see? That's why I chose betray. I did it to save all our necks, including yours. Ez egy nagyon szép sípnek a kezdete. Alice gritted her teeth and scowls fiercely at Dio, apparently trying to think of a rebuttal before finally snoring indignantly and stalking away. Shortly thereafter, the warehouse was filled with the rumbling sound of the doors sliding shut. The ambidex gates have closed. Round 3 of the ambidex game will be the star round. Ó, nagy fizikus meg matematikus lettem. Igazából nem vagyok kiemelkedően tehetséges egyikben sem, szóval jól meg tudok jegyezni képleteket. De figyelj! Szóval most nem az történt tényleg, hogy kibeszéltünk, meg nem is az, hogy égig magasztaltunk, szóval I'm kinda grandiose, but I keep it real. Szerintem amúgy az is egyfajta tehetségnek mondható, hogyha valaki megjegyzi a képleteket, és az is szerint összetett tehetségről van szó, amikor be is tudod helyettesíteni őket. Én ezt a fizikában meg tudom csinálni, de mondjuk amikor sebességet kellett számolni. Viszont ezt matekban ugyanígy már nem tudom megcsinálni. A geometria része az ment, meg a lagzatoknak területét, kerületét számolni nagy nehezen, de annál közelebb nem igazán kerültem a matekhoz. Tehát minden, amilyen szöttyögősebb, elvontabb, vagy hogy mondjam, amilyen első fokú egyenlet, azt mondom, azt még valahogy másodfokú egyenletnél már meghaltam. Egy ismeretlenes egyenlet például, mert már a 2 ismeretlenes egyenletnél én már megdöglöttem kávéssal, hogy ennyire egetverő volt például nálam a különbség. Star keys are required to open the gates. There is no set limit on usage of the star keys. The ambidex gates can be opened as many times as the players wish to open them. Az amúgy OP. As many times as you want, huh? Then that means... We can play the AB game as many times as we want, right? Hey, didn't Zero Jr. say something about this? As soon as the gates close, your colors get all shuffled up automatically. Oh, he did. Igen, ez így már nehezebb dolog kicsit.
Yeah, he did. Pedig néha a matek egyszerűbb, mivel a fizikában csomó hátráltató tényező van. Súlódási erő, méretirányú erő. Vagy menetirány, bocs, félreolvastam, menetirányúra. Igen, de nem tudom megmagyarázni miért. Valahogy a hátráltatóival is logikusabb nekem a fizika, mint a matek. Azon kívül lehet, hogyha jobban ráfekszem, akkor lehet, hogy még a biológia is ment volna. De erre valahogy úgy már tudatosan nem akartam ráfeküdni, a fizika az jobban érdekelt. Arra gondoltam, hogy hobbiból majd nézegetem a fizika könyveimet. Egy csomó megmaradt például gimiből, meg ilyesmi. Az úgy jól esne a szívemnek. Főleg a csillagász fizika. Yeah, that's cool. Can you guys all show me your bracelets? I want to see what all our colors and groups are this time. At the moment, a series of reads were extended for me to examine. I see, Luna and Clover are a cyan pair and Phi and Alice are a magenta pair. The remaining three are all solos. K is red, Dio is green, and I'm blue. I'm blue, ba-da-dee-da. So how are the groups supposed to work for the next round? I think the next doors are going to be those white ones down in the 4B warehouse. Yeah, I heard about those. Alice told me about them while we were here waiting for you and Clover. I think I've got them figured out. Yeah, so late out for us. Please. How are the groups going to shake out this time? Finally then began to explain. Option A. Dan and Quark pair up with me to open one door. Finally, pair up with Dio to open another door. Luna and Clover pair up with Kate to open the last one. Oh? Is there only one option? Yes. Szóval Dan és Quark velem lennének. Phi and Alice. Két csaj Dio-val menne. Dio neki. Luna and Clover. Szóval Luna és Clover K-jel mennének a vöröshöz. Ó, csillagászati fizika meg azok, törvény, azok nagyon jók. Valamikor ezt terveztem lenni, mert csillagász. Én nagyon régen akartam az lenni, és be akartam kerülni a NASA-hoz. Hát látod, nem jött össze, meg nem arra áldoztam az éveimet így nagyon tudatosan, hogy csillagász legyek, de ha más nem is hobbi csillagász, amúgy szeretnék lenni, szóval, hogy van rénindítatás is amögött, hogy miért vagyok a csillagok királynője. És ez az, hogy szeretnék csillagokkal foglalkozni. Akarok venni binokulárist, nézni a csillagokat, megfigyelni őket, csinálni jegyzetet. Van ennek egyébként hozzá alapkönyvem, amivel fel tudom térképezni az alapjait az égboltnak. Megőriztem direkt is a fizikai könyveimet, és azokat nagy kincsként is tartom, már csak azért is, mert van bennük a csillagász fizikára egy egész fejezet, meg sikerült egy ilyen elhagyatott könyvespolcról, ami publikba elérhető, szereznem egy összefoglaló fizika könyvet, ami max egy ilyen, és ránézek itt elóra, egy olyan 150 oldalas, pici, hosszabb könyv, így széltébe, és van benne szó szintén így a csillagászatról. Ez ilyen középiskolai összefoglaló könyv, de egyébként tök jónak tűnt, azért hoztam el. No other combinations would be able to open the secondary doors. Admittedly, Tenmyoji and Quark aren't here for us to check, but I'm sure they're the yellow pair. If they weren't,
Then Sigma would be stuck without anybody he could pair up with. Oh God, I never thought I'd have to put up with Dio again. Well, you just didn't think hard enough then. Sooner or later, everybody puts up with Dio. Wait. Én inkább nem. Fú. So, what should we do now? Nekem valamiért amúgy Kepler törvényei jutnak most az eszembe. Ne kérdezz miért. Random szerintem a csillagászati fizika miatt így. It looks like we have a lot of time until the primary doors open. Yeah, about 80 minutes. I'm worried about Quark's condition. Those pods can't cure Radical 6. He still needs help. Well, we don't have anything to lose, so we might as well look for that medicine. Accelavir, right? Yeah. What about the rest of you? Oh, I'll help. As will I. Me too. Fine. I guess I can help. Csak vagy egy gyerekről van szó. What about you, Sigma? Of course I have. What kind of a jerk wouldn't? Okay. We should split up and search. After some discussion, Diane Kay were assigned to the pantry, Luna and Alice to the treatment center, and Clover, Phi, and myself to the pressure exchange chamber. Shall we regroup in the Floor B warehouse 10 minutes before the doors open? We all nodded. Kay turned to Alice and Luna. You are going to the treatment center, correct? Yes. Then please remember to tell Tenmyoji where we intend to meet and when. Okay. You must also remember to bring Quark with you. I am concerned about removing him from the pod, but it can't be helped. Without Quark's bracelet, Sigma and Tenmyoji will be unable to open the secondary door. Right. Good. Looks like we got all that straightened out. Let's go. With a final note to one another, we split up, each team heading in a different direction. Megint puzzleznünk kell? Itt emlékszem, hogy puzzleztem már egyszer, de igen, úgy érzem kell. Én nagyon sokáig akartam csillagász, vagy elméleti fizikus akartam lenni, de aztán apám nem beszélt róla, így tanulok most mezőgazdaságot. Úgy az elméleti fizikus is nagyon jó. Én abban nagyon csak ilyen egy félig megtöltött kádnak érzem, amiben épp csak így beleléptem lábbal, és megnéztem, hogy jó a víz, kb. A theoretical engineeringet azt szeretem. Tehát ilyen, hogy Dyson Sphere például. Meg elméletbe pörgetem, tényleg csak elméletbe rajzon a rakétákat. Ami tudom már, hogy annyira nem theoretical engineering, nem, az real engineering. Nagyon szeretem a rakétákat, meg a rakétahajtóműveket, a repülőgép rotorokat, a helikopter propellereket, valamiért ezeket így szeretem. Magát a repülést nem szeretem, de ezeket így igen. Visszatérve, én szeretem nagyon a metafizikát, azt nagyon. Abba benne vagyok nyakig. Teoretikus fizika se állna távol, csak hát nem foglalkoztam vele sokat. Nagyon keveset. Amikor azt mondom, hogy jó vagyok fizikából, azt sem mondanám amúgy, hogy jó vagyok. Akkor inkább csak erre a kis kézzel fogható dobozra gondolok, amit nem általánosban, gimibe belé plántálnak az embernek. De szeretnék jobb lenni, és szeretnék tényleg így az éggel foglalkozni, mert azt tetszik. Ha csillagász nem is, de egyébként dolgoznék planetáriumnak, csak hát Magyarországon, főleg Pesten, már csak kb. A Svábhegyi csillagvizsgáló van, de hát így real planetárium nagyon nincs, ami volt, azzal nem törődnek ott a Városligetben, az el van hanyagolva, be van repedve a teteje, szerintem elkezdték a gazok is benőni. És nem igazán hallottam, hogy terveznék újra nyitni, vagy építeni, javítani rajta, pedig az a planetárium nekem szívfájdalomhoz, valami eszméletlen gyönyörű lehet. So this is the
pressure exchange chamber. No, this is the prep room. There are 2 levels. The actual pressure exchange chamber is downstairs. How do you know that? Alice told me. She was one of the people who investigated this room. Did you talk to her when you were waiting for us back in the warehouse? Yeah. Well, let's head downstairs then. Good idea. So this is the real thing. Seems like it. Why do they have something like this here? Well, this is just what Alice told me, but Apparently, the pressure inside the facility was a lot higher than the pressure outside. That was part of a system designed to keep the virus from getting in. It did mean, however, that we need to go through a decompression process in order to get outside. remember all those suits along the wall of the prep room? Those keep you from getting infected. We won't even be able to enter the pressure exchange chamber if we don't have them on. I see. Oh, then the newspaper article was right. Unfortunately, that seems pretty likely. So the air out there is teeming with Radical 6. Yeah. Something's been bothering me. What is it? Aren't you saying that if we put on those suits, we can go into the pressure exchange chamber and go outside, right? Oh. No, we can't do that. The door beyond the pressure exchange chamber is locked up tight. Damn. Just one door between us and freedom. Well, if you look at it that way, it's the same as the number 9 door. Okay, yeah, but... Whatever. We need to be focusing on finding that Accelavir. Quark needs it. Yeah, you're right. I'll go look around upstairs. You two take this floor, alright? Got it. Okay. We looked everywhere we could think of, but turned up nothing. Eventually, I couldn't keep my mouth shut any longer. Hey, what do you think the deal is with this stuff about the world being infested with some crazy virus? A pandemic seems like it would make the news, but I don't remember hearing anything. Wait a minute, you mentioned it, didn't you? Back when I was asking questions? We were in the infirmary. It was right after Quark lost it. Have any of you guys heard anything about any sort of viral pandemic? Well, no, but And then Alice said, I have heard rumors about a virus being used as bioweapon. so what's the rumor she was talking about? I got a feeling you and Alice were talking about the same thing. Clover, what do you know? What are you and Alice anyway? I heard you guys belong to some sort of organization, but what is it? Clover was quiet for a long time. She bit her thumbnail and looked down at the floor. Then finally she lifted her head and met my eyes. fine. I think I can trust you. Just don't tell Alice, okay? Alright, Promise? promise. Clover nodded and began to talk. I listened with rapt attention at a complete loss of words. Here is what she said. Alice and I are agents of the SOIS, which is under the jurisdiction of the Department of Defense. SOIS stands for Special Office of Internal Security, and we're an elite intelligence division that investigates potentially disruptive or dangerous elements such as domestic or foreign terrorists, radical political splinter groups, and religious organizations with extreme agendas that could pose a threat to the state or citizenry. Oh!
Ain't nothing gonna break my stride. Nobody gonna slow me down. Oh, hi Grace, have a fish. Hello, Sada, szia! Na, mit énekeltél? Mi a címe? Vagy csak így írtál valamit, hogy bye-boy? Sikerült, én bye-bolok. Köszönöm szépen a halat. Azt mondjad meg, hogy miért remeg a hal. Szia, Grace, sziasztok! Szia, Kera! Úristen! Ó, kösz a kávé. Látom, emlékezte, osztál magaddal. Nagyon-nagyon örülök neki. Break My Stride is the title. It's quite pop. Okay. Break My Stride. Megjegyzem. Mizukera, mesélj. És veled Mizuszada, mesélj nyugodtan, te is. Sikerült a melós dolog? Akarsz róla beszélni, vagy nem itt? Meg akartam neked mondani, Szada, te ismered a Sleep Token című bandát? I got home from trial today. Oh, it was quite nice. Oh, akarsz róla mesélni, hogy milyen fajta meló? No, I don't. Na, Sleep Tokent javaslom, hogy nézd meg, szagold meg, tapítsd meg. Amúgy hallgass meg a számékat. Én amit ajánlani tudnék, az vagy a Caramel, vagy a Take Me Back to Eden. Én a Take Me Back to Eden-t hallgatom ronyosan mostanában. Egyébként egy angliai bandáról van szó, amik úgy adják elő magukat, hogy ők egy ilyen nagy kultista banda, és hogy egy képzeletbeli istenhez imádkoznak. Egyébként ez csak a banda tematikája, egyébként nincs így, nem kultisták őket, nagyon jól szervezett fiatal emberek, akik arról híresek, hogy nem civilbe adnak elő, hanem gyakorlatilag robot viselnek, meg hozzá maszkot, és ilyen maszkos martalócok kb. Vagy hogy mondjam neked. Itt fatelep. Na, fizikai meló, ez tök jó, nem? Még megjegyeztem dolgokat, amúgy nemrég értem haza melóból, csak kicsit fáradtam, de jó. Na, hát örülök akkor, hogyha itt vagy köztünk. Tök drága, hogy még meló után felnéztél, meg tőled is Szada. Akkor pihenj, aztán egyél valamit, vagy ilyesmi. Sleep Token, the best of music? Na, Tancsona ismeri. Take Me Back to Eden? Na? There is even two Playboy calendars. Mi? There is even two Playboy calendars in the cafeteria. Na jó van. Úristen. Jézusom. Mi a helyzet veled, Rész? Köszönöm a kérdést, Kera. Hát, tegnap volt munkanap. Ma pihenőnapos vagyok. Már 2,5 óráig boldogítalak titeket majdnem, ami tök jó. Félig itt eszem a kis hamburgeremet, amit a fényposta hozott, közben meg egész jó haladok a játékkal is. Most annyi minden nincs. Egyébként meg inkább pihentem, zenét hallgattam, aminek így őszintén örülök. Köszönöm szépen a kérdést, tényleg. Jól esik. It be old school man workplace, I guess. I have couples. Oh, hát figyelj, naptárról én nem tudok mit mondani, szeretnék diszkrét maradni, ezért nem mondok semmit a naptárról. De éljen, I guess. És hát igen, ez elég ilyen old school workplace, de ez tök jó szerintem, no. Amúgy az instant tészta, az mindig ilyen életmentő. Nekem mindig ilyen SOS kaja, mert lehet, hogy nem olcsó, de még beszerezhető, illetve nagyon sokfajta ízvariáns van, és könnyű elkészíteni. Nem kell felette talpalni annyit. Tessék, még kávérész. Még mindig nincs kávé emót. Köszik Kera a kedvességet. Hát nincs, mert ez egy hosszú történet. Lehet, hogy majd lesz emót.
Sőt, egyébként felfedek annyit, hogy tervezek, szeretnék emótokat, de nem most lesznek. Szóval most, ha mérlegelek a között, hogy debüt, vagy a között, hogy emótok, akkor sajnos megvan most a prior, hogy debüt, annak a terve így magamba lebontva, felépítve, stb. Majd utána valamikor az emótok. Az most így egy külön kategória, sorry, not sorry. De majd lesz az is. Úgyhogy ezért jó, hogy itt vagy, mert lehet, hogy egyszer, amikor jössz, egyszer csak így itt lesznek a kis kávé emóták. Vagy egy emót. Ezt a jövő majd eldönti, majd a csillagok eldöntik. Hogy mi az, ami megadatik. Addig viszont... Hát, addig be kell érnek velem. Szóval... Ja, egyébként nekem a kedvenc cup noodle-om a Nissin. Poharas nadüljei. Azon belül van ez a csípős instant tészta, az good stuff. Találtam magamnak Nino-emót. Alien? Egyébként találtál kávé emótot és megoldat tettek kreatívba, így kell ezt. Our existence hasn't been made public, so there are only a few people who even know we exist. Szóval az SOIS-nek az Agency Special Office of Internal Security. You're probably wondering how I even got involved in something like that, huh? Well, it started when I met Alice. I told you that I played an honorary game twice before, right? Well, it was after the second time, so about a year ago. We just escaped and we were all stuffed into this SUV barreling across the desert. I was driving. Úristen, Clover was driving. As true. Ez még a Zero Escape. 9 hours, 9 persons, 9 doorsnak az egyik képe. Hogy így vezet a kislány. And that's when I saw her. Alice. She was standing next to the road with her thumb out. Oh la la. She was already working for the SOIS. And she'd been on her way to the building we'd been trapped in as part of her investigation. But on the way there, her car had broken down. We offered to give her a ride, of course. After she got in, we started talking about it. And it turned out that Alice had gotten a tip that the terrorists she was after were in the building we'd been trapped in. We couldn't see how us playing the honorary game had anything to do with the terrorists. But Alice had a suggestion. Maybe the two people who trapped you in there are the terrorists. That didn't seem very likely to us, but we were chasing after them anyway, so we decided to bring Alice with us. Unfortunately, we didn't find them. As far as we know, they're still out there now, on the run. Coop Noodle, yay! Azt mondja Tancsona. Na, igen. Japán ugyanis a 2050-ben él, és olyan cup noodle-jei vannak. Néztem ilyen YouTube shortokat, és Japánnak még olyan cucca is vannak, hogy vehetsz ki egy hűtőből. Nyilván egy ilyen kis trafikot kell elképzelni, vehetsz ki a hűtőből ilyen teljes eperitalt, meg külön poharat, amit csak tele van jéggel, és a jég valamilyen csodamódjon nem olvad ki soha. Amíg a hűtőben van. Meg kell venni külön ezt a két poharat, belerakod a kis epres italodat a jéggel teli pohárban, mert semmi más nincs. Összerázod, összekevered, és tessék, csináltál magadnak
pár potom pénzért egy jeges, epres italt. Ami nem tűnik nagy számnak, de hogy egész jó, hogy ilyen is van. Nálunk például ilyen nem nagyon van. Pedig tök jó lenne, hogyha egy jeget is árulnának, vagy tartanának, úgyhogy egyébként nyáron elég meleg tud lenni itt. Megmerem kockáztatni, hogy simán 40 fok is lehet valahol. Itt Magyarországon. Anyway, we were taken back to SOIS headquarters and put into custody. Őrizetbe vették őket, ez fasza. I guess they thought there had to be some kind of connection between us being kidnapped and the terrorist group they were investigating. But they must not have found anything because after a few days of questioning, they let us go. Neked van amúgy kedvenc instant tésztát, Tancsala? We all went home and returned to our lives. But things didn't go back to the way they would been. Egy pillanat és jövök. Elkezdtünk zárni. Jó van, nyugodtan. Nyugodtan. Köszi, hogy itt vagy. Én nem rohanok sehova. My mom got real worried about me and my brother since we'd gotten kidnapped twice now, so she hired bodyguards for us. Oh, I haven't told you about my brother, have I? He's super awesome, for one. And he was in both of the last 2 nonary games too. Ezt Clover meséli, mindig elfelejtem. So anyway, we'd been grabbed twice. But the people behind the 2 nonary games were totally different. That didn't matter that didn't matter to my mom though. So after that, all these huge men in black suits followed me and my brother everywhere. It was awful. We were always being watched. People would look at us funny because we were being followed around by a bunch of creepy looking guys. I couldn't stand it. Just when I thought I'd finally be free, all that was waiting for me was another kind of prison. The only time I was really happy was when I was hanging out with my brother. So we were talking it over one day and we decided to leave. Like, run away. So we did, and that we lived on our own. I worked in a cafe and he composed music. He plays the harp and he started writing this kind of new age music. It got kind of popular, so we didn't have to worry too much about surviving. Sometimes he'd play at little venues like coffee houses and stuff, and his fans would show up and listen to him play and cry. Or some of them would meet on their own and recite stuff from the book he'd written and play his songs. I know that sounds kind of like weird and culty, but they just do that stuff on their own, okay? My brother doesn't have anything to do with it. Anyway, we did that for a while and then one day Alice showed up. I need your help, she told us. Of course there is. My favorite is cup noodle, which is the spicy egg soup. Hallod? Erre még én is olyan arcot vágtam, hogy enném. Hát jó gyerekek, akkor én itt se vagyok. Én fogom magam, elmegyek most Tancsonához. Aztán ezek levest. Kb. Legalábbis így érzem magam általában. Na várjál. Visszaszállok, eskü nem szállok el innen túl sokszor, csak néha. Én itt se vagyok. Nézzetek rám így.
Majd megtartja a streamet az éjjel, meg megyek azért a Spicy Egg Soupért. Na. Ez akkor lesz már viccesebb, amikor már a másik modellel leszek itt. Az még továbbra se tudjuk, hogy mikor lesz, vagy hogy lesz. Nehezebb meg szervezni deütött, mint gondoltam. De még semmi háttérbeszélgetés nem volt, csak így fejből összerakni, hogy jó legyen. De mondjuk azt, hogy már látom azért, hogy fog kinézni, szóval elkezdett így körvonalazódni a terv. Beszélek majd emberkékkel is, hogy hey, hello, lesz debüt, érdekel-e jó uram? És hogy azt mondják, hogy yes, akkor az tök jó lenne. És akkor fog véglegesen ilyen debüt dolog, amikor már látjátok majd az ütemtervben, hogy rész debüt. Azt úgy várom. De egyébként magát az előkészületeket is baromira élvezem, még ha nem is látszik úgy. Úristen. Most én is belelkesültem. Na. Ezt akartam amúgy nektek foglalni, hogy mi történt itt idáig, miről volt itt szó, mert azért látjátok, ez így egy egész fél könyv. Szóval fűszeres tojásleves. Azt úgy megkóstolnám. Már így magába is, de ilyen ráment tésztával pláne. Lehet el is tudnám készíteni egyébként, mert nem hangzik egy nagy dolognak. Meglátjuk. Szerintem hozok magamnak még vizet is. Addig velekozóba csapom magam, de ne jegyetek meg, vissza fogok ám jönni. Addig hozzatok kávét, hozzatok levest. Mindjárt visszajövök.
Szia, Drew! Na gyermekeim, gyorsan töltőre tesszük magunkat. A laptopot, I mean. Fuck. Megvan. No, és... Ott tartottunk, hogy össze akartam foglalni, mindjárt látni fogjátok a játékképernyőt is. Hogy mizus.
Ha még nem látjátok, akkor újra kell, hogy indítsam. Szerintem ez lesz, hogy a háttérben újra indítom a játékot. Mizu? Fú. Elkészült a modellem. Tehát lenne egyébként 3D karakterem, nem 3D túlzás, Light 2D-s karakterem. Bocsánat, a kettő más. De hogy nem tudok még azzal a karakterrel lenni. Meg kell várnom, hogy véget érjen egy háttérmunkálat, illetve fel kell építenem azt az újra bemutatkozást, amivel gyakorlatilag a karaktert és a karakter koncepciót mutatom be. Ez egy sokkal hosszabb folyamat, mint gondoltam. Főleg, hogy rendszertechnikai dolgok is vannak hozzá, aminek működnie kéne, és még az elméletét is tanulom a háttérbe. Így streamet tekintve most ez van, de azt hiszem, hogy már voltál úgy streamemen, hogy már az új laptopommal voltam, előtte egy asztali gépem volt. Nagyon szerettem, de baromi lassan működött, és cserébe ugye most van egy laptopom, amit húzogatni kell, visszadugni töltőre, stb. Viszont cserébe sokkal komfortosabban érzem magam rajta. Gyorsabb minden, jobb minden. Szóval így nőtt az életminőségem, és tudok játszani olyan játékokkal is, amit szeretek. És átkanyarodok neked a való életre is. Tudok például Life is Strange-rel játszani Max grafikán, ami nekem szívemvágya volt. Láttam a Cyberpunkra 60%-os leértékelés, szóval lehet, hogy megveszem, nem tudom, még tart mondjuk, hogyha nem, akkor befürödtem. Elkezdtem nézni egy sorozatot, amit még a Csuszi ajánlott. Az a cím, hogy Severance, vagy Különvállás. Te ismered, vagy ti? Kollektív kérdezem a csatot is, hogy ismeritek ezt a sorozatot? Elkezdtétek esetleg nézni? Ó, nagyon szép. Ó, előről kezdi sajnos a történetet. Severance. Vagy Severance. Vagy magyarul külön válás. Arról szól, spoilermentesen, hogy külön választják a munkahelyi énedet. Nope. Elválasztják a munkahelyi énedet attól, aki munkán kívül vagy. És gyakorlatilag egy testben két ember vagy. Amikor bemész a munkahelyedre, csak a munka van. Amikor kimész az épületből, akkor csak te vagy. Én is Csuszkánál meg Szuznál hallottam. Na, egy Szuznán például nem hallottam, de nem járok annyit Szuszhoz, mint tudnék és szeretnék. De egyébként zseniális sorozat, szóval ajánlom. 2 évadja van eddig, jövőre hát annyit találgat mindenki, hogy jövőre jelenik meg a 3. évad. Az első évad 9 részes, a második az 10, és egy rész az 57 perc, igazából kerekítsünk 1 órára, és kiadja teljesen, ami van. Én már az első évad vége felénél vagyok. És egyébként nagyon jó szerintem az a sorozat, csak heavy, szóval nagyon-nagyon nehéz érzelmileg. Ezért haladok vele óvatosan, kis falatokba. Képes vagyok egy részt akár félve is hagyni azért, hogy meg tudjam emészteni, ne terheljen le annyira érzelmileg. Magában a játékban meg előre haladtunk, és elveszett picit az a rész, ahol valójában tartunk, de nem sokat. Jó formán, csak így 1-2 ilyen információ az, ahol visszapörgött most a mentés dolog. Lényegében
A kis rózsaszín hajú lány elmeséli azt, hogy ők ennek a Special Office of Internal Security, tehát a különleges iroda, a belső védelmi specializáció, vagy belső védelmi speciális irodának a részei. Ez a két lány, a rózsaszín hajú Clover, illetve Alice. És Alice az a barna hajú lány, akit általában látunk, vagy hát inkább nő. Ő kb. Is toppolt így az autót. Egy sivatagba állva. Ezt az autót Clover vezette. Megsajnálták ezt a barna hajú nőt, Alice-t. Alice magukkal vitték, Alice elmondta, hogy ő ennek az SOIS-nek dolgozik. A védelmi minisztériumon vagy szektoron belül. És Alice volt az, aki miatt aztán az egész bagást őrizetbe vették és kihallgatták, de mivel nem találtak semmi nyomot, ami úgymond egy terrorista csoporthoz vezetne minket, ezért volt az, hogy az első, vagy hát inkább második nonary game-nek a résztvevőit szabadon engedték. Vagy hát nem is számosítanék, hogy melyik nonary game volt az, nekem az első volt például. És hát Clover elmeséli, és mindjárt át fogom pörgetni egéle is a sztorit odáig. Csak most így összefoglalnám, hogy mi volt idáig. Clover és a bátyja Snake amiatt, mert kétszer belekerültek már ebbe a haláljátékba, el voltak szigetelve az anyjuk által, aki őröket fogadott fel, és Clover utálta, hogy mindig a nyomukban vannak, és csak a bátyja mellett érzi magát szabadnak, szóval elszöktek a családi házból, és Clover az barisztaként dolgozott egy kávézóba, a bátyja pedig dalokat írt. És aztán találkoztak Alice-szel, és Alice miatt felborult Clovernek az élete, és itt hagytuk abba jelenleg ezt a játékot. Csak kirohantam kávét, aztán így szünetgomb volt, meg aztán újra is kellett indítanom a játékot, mert picit kisétált az ablakon egy része, meg nem igazán tudtam szegényt helyreigazítani. Na, overdose. Overdose? Mi történt overdose-zal? Mire érted? Igen. Yay. Visszatértem, gyerekek. Na, hát üdvmanyol köztünk újra. Köszönjük, hogy visszanéztél. Ezt átugrom, jó? Mert ez idáig az, amit a játék elmesélt nekünk. Bocsánat, ez csúnya lesz. Ő Alice, aki stoppolt Clovernek itt a sivatagban, ilyen nagyon szép ruhát visel. Egyébként ez ilyen kék színű ruha, aranyövvel. Ez a kép ismerős lett annak, aki a 9 Hours, 9 Persons, 9 North-nál ott volt velem. Ez a Jeep. Még pörgetek egy kicsit, ne haragudjatok. És itt hagytuk abba egész pontosan. Ha a sorozat heavy, akkor pont nem kell overdózolni, mert vicces másnap emberek közé menni. Értem, mire gondolsz. Igen. Így van. Hát igen. Én is pont úgy vagyok vele, hogy nem akarom overdózolni, mert hát még ha nem is megyek emberek közé, home office-ba dolgozom, akkor is emberekkel foglalkozni, úgyhogy közben azon gondolkod, hogy úristen, a külön választás, meg a sorozat, és ez a szegény karakter, vagy XY karakter, és ezzel rágódni szerintem tök rossz. Eddig nem értem át ehhez hasonlót, de ez
valahol egyrészt jó, hogy kattog valamin az agyam, ami nem a munka feltétlen, másrészt tök rossz azon gondolkodni, hogy mi lesz azzal a karakterrel. És hogy nyilván nem sorozatozhat, mert munkát kell csinálni, szelen derül ki egyből, úgyhogy vannak itt jó dolgok, van mit várni. Úgyhogy lehet ezután még sorozatokat nézegetek ezen túl, nem tudom. Eddig nem voltam se az a nagy filmes, se az a nagy sorozatos, hanem csak így jött magától. Úgy voltam vele, hogy sorozatozni, jó, ezt majd megnézem. Van egy ilyen listám, hogy blutty. Kb. Mint itt a szöveg, így vannak nekem sorba a kis sorozatok, és ez majd megnézem, megjegyzem, majd a jegyzetem megjegyzés, azóta se. Úgyhogy ja, nehéz. Nektek van kedvenc sorozatotok? Egyébként? Így kollektív kérdezesetet. Anyway, visszatérek közben a játékhoz is, de írjatok nyugodtan, figyelek rátok. Ja, meg mesélj, Drew, veled Mizu? Bocs, nem akartam paraszt lenni. Őszintén érdekel, mert csak néha látlak, de örülök, amikor látlak. Ja, meg mondani akartam, hogy egyszer, amikor Csuszi visszatér, akkor már szeretnénk együtt raftozni. Kipróbáltuk privátba csak úgy magunknak a játékot, hogy én voltam a host. Nem laggoltunk nagyon, de azért mondta Csuszi, hogy nála azért volt így is lag, hogy erősebb laptop van. Meg néha egy eltűntek itemek, ami neki fontos volt. Úgyhogy lehet, hogy már legközelebb is ő lesz a host. Azt nem tudjuk, hogy kinél lesz a stream, hogyha így lesz. De lehet, hogy jön majd Raft. Hello, drágaságim! Szia, Marci! Oh my god! Szia! Örülök, hogy itt vagy. Mizu? Fárasztó voltam a nap? Vele is beszéljünk róla. Amire visszaérkeztél egyébként, hogy sorozatok a nagy gyűjtő témánk. Sorozatok. Van olyan sorozat, rendes élőszereplős sorozat, amit mai napig szeretsz, és amit néztél. Vagy úgy bármi egyéb sorozat, amit nagyon szeretném megemlíteni, mert szerinted jó koncepció. Oh my god, fárasztó volt, agyilag kiütött. Hát nem csodálom. Azért leradírozza ez az agyat. Kedvenc sorozat? Fingom sincs. You're Mr. Robot. Mr. Robot az miről szól? Meg a beer. Van kedved kifejteni? Ki vagy, Doki? Ki vagy, Dokiról hallottam már, meg tudod még miről? A mentalistáról. Régen elkezdtem nézni azt, és egy rész után azt mondtam, hogy ne. 14 évatos mai napig tényleg? Jesszus. Tudod, mit kéne néznem? Mentalistát. Meg amúgy tényleg a Dr. Boot. Ja, tényleg meg a Dr. House. A Dr. House-t is. A House az nagyon kemény, Doki. Az általában, hogy szereti a gyerekeket. És ilyen nagyon cuki. 1960 körül kezdődött. Olyan régóta megy? Mi ez, barátok közt? Jó, nem. Véletlen sakrom összehasonlítani a barátok közt. Az szerintem egy írtófusz sorozat. De aki vagy, Doki, az hallottam, hogy jó. A mentalista az nagyon jó. Azt láttad végig? Az ilyen psychological? Bír egy séfről szól, aki újra kezdi a családi éttermet. Mr. Robot egy elmebajos hackerről, aki meg akarja váltani a társadalmat. Drew. Oké, Drew. Köszi szépen. Ez tök jól hangzik. Amúgy ez a Mr. Robot hackelés, meg elmebajos megváltás, stb. Marci. Nem sokat tévedtem, 1963 óta megy a sorozat. Azt hiszem, igen, teljesen láttam. Hello, valam. I like Dr. House. Have you ever been told you're an idiot? Hogyha ezt te nem kérdezed, akkor igen. Hívtak már idiótának, de ez munkám belül volt. Azt hiszem, igen, teljesen láttam. Mindkettő pszichológia,
A bír pozitívabb. Mr. Robot elmebajos, azt mondja Drew. Várjatok, kis pill. Na, közben kaptam egy gyors sugállatot, hogy a papír munka az megoldódott. Szóval élőben be tudom jelenteni legalább azt a pici részt, hogy egy része a karakter debüthöz megoldódott, és annyival közelebb vagyunk a debüthöz. Nem látjátok, de itt táncolok nagyon a képernyő előtt. Én alig várom! Tervezhetek előre! Egyébként is terveztek, de úristen! Nagyon várom! Már közeledik. No, Dr. House. He says that. I see. Szóval Dr. House mondja azt, hogy have you ever been told you're an idiot? I already like him. Viszont nem láttam még a sorozatot, csak videókat. Egy pillanatot kérek, mindjárt visszajövök. Nyugodtan. Megnézek valamit addig, méghozzá azt, hogy amúgy... Tényleg be van kapcsolva a lassú mód. Mi? Pont ezt akarom elkerülni, te! Már azt mutatta, hogy lassú módban van a chat. Na jó van chat. Már nem chat, hanem a beállítás. Vannak problémák. Kacú. Az utolsó sorozat, amit néztem, az én kicsi póni. Megnéztem ilyeneket 19 éves fején. A legutolsó évadig láttad, ahol Twilightból már nagy Twilight lesz? És követi Celestiának a nyomait? I am curious now. I'm interested. És igen, nem érdekel ki mit mond. Szeretem a My Little Pony-t, azt a Hasbro félét, az újabbat idézőjelben a Twilight-ban, Rarity és a többiek. És egyébként kind of mindegyik pónit szeretem benne. A kedvencem Celestia és Luna. Na, back to game közben. Azzal is haladni fogunk, don't worry. Anyway, we did that for a while, and one day, Alice showed up. I need your help, she told us. We need people who can do what you can do. So we went to the location she gave us, and it turned out to be the headquarters of the SOIS, where they'd taken us after the second Donnery game. Yep, láttam neki 9 évvel az jó, én csak darabokat láttam belőle, de így is nagyjából azért vágom, hogy mi így a sztori. Fú, te mit gondolsz a sorozatról? Neked tetszett? They put us in a room with about a dozen or so other people who were all about the same age as us. A bunch of them looked familiar too. It only took a moment to realize how we knew each other. They were the kids from the first Donnery game. We were all excited to see each other again, and we were hugging and shaking hands and stuff.
Hoppá, még derülnek itt ki? Mondja anyó. And then Alice walked in. The ballroom went quiet. She walked up to the podium and looked around the room, making eye contact with each one of us. Right now, a terrorist organization is preparing for a major attack. They plan to trigger a viral pandemic. If they succeed, they will strike a massive blow against all of humanity, not just any one country. It's possible that we are, as a species, will die out completely. We are doing our best to prevent this, but we need your help. We need you. You are what we call espers. You have the ability to access the morphogenetic field. We need that. I'm guessing you don't know what any of that is, but basically we can do this thing that kind of like telepathy. I mean, it isn't really telepathy, but that's probably the closest thing, okay? Espers can resonate their consciousness with another person through this thing called the morphogenetic field. The purpose of the first nonary game was to research that ability. So they kidnapped kids who had the potential to do it and threw them into the game. Alice had gathered up all the kids from that experiment. Na azért nyugodj le! Nem én néztem Gibiben a H2-t. Szonnyigazó. Amúgy a H2O is jó, ne szóld le. Anyway, everybody she'd brought in was an esper. It included me and my brother, of course. Aki meséli, az Clover, aki sóz az ihanyú lány. I bet you think I'm just making all this up. I don't blame you. It's pretty crazy. I mean, I was even starting to forget I could do that stuff. So when I heard Alice's story, I was like, screw that. I was trying to move on with my life, and now some shady government creeps wanted me to use some weird ability I had for them? No way. I wasn't even sure I could do it anymore. Some of the others felt different though, and they told Alice they would do it. It was a job after all. And most people wouldn't turn down a salary like that. Alright, I forgot to tell you. She told us how much they would pay us if we helped. It was a lot. More wealth than you can imagine. But I was still totally against doing it. My brother told me he would go along with whatever I decided, so I decided we were leaving. És egyébként tetszett a kicsi My Little Pony. El lehet vele lenni. Én éltem. Na, ennek örülök. Szerintem tök jó. Tök jó egyébként maga a sorozat, mert nem csak arra tanít meg a My Little Pony, hogy jaj, beszélő pónik, hanem elég komoly testvérharcokat vív benne eleve Celestia és Luna. Ez az ellentét. Már ad egy layer of feminist hozzá. Akkor ott vannak az Earth Pónik, vs. Elikornok. Szó szerint idézően slovak per pónik, de inkább pónik. És azok, akik nem csak hogy tudnak repülni, nem csak hogy szarvuk van, de még halhatatlanok is. Mert hogy nem, meg tudnak halni, de hogy hosszú ideig élnek, inkább úgy mondom. Ez is egy jó ellentét, ami ad hozzá egy layer of heaviness-t. Akkor az, hogy mindig vannak idézős antagonisták vagy gonoszok, akik megpróbálják ezeket a pónikat tönkretenni, vagy a világot, amiben élnek. Nagyon szerettem azt a Kentaur antagonistát, vagy Minotaurus, inkább azt a Minotaurus volt, aki nagy falat volt még Discordnak is.
A My Little Pony-s Discordnak, de amúgy Discordot is bírom. Szád lapos, értem? Jó, az a H2O, nem történt meg, mondjam anya. Sulitársak voltatok? Amúgy... Manyó? Nem kell szégyelned. Láttad a H2O-t? A couple days passed and then Alice showed up at our apartment. She didn't waste time. The people behind the first night game might have been part of the terrorist organization Alice and the SOIS were after. Wasn't that she asked something that I might want to know more about? Yeah, wasn't that? She asked something that I might want to know more about? That got me curious. My brother too. But the cliche was what Seven said to us. He was one of the guys that got abducted with us for the second Nonary game. She called him on her phone right then and there and handed it to us. You guys are the only people who can do this. We don't know where Junpei is. We don't know where Junpei is. Eltűnt a fő karakter az első játékból? Jézusom. Azt mondod, hogy vissza akartok menni a múltba, hogy Junpeit kiszabadítsátok. És lesz egy összefolyás az előző játék és a között, mert that would blow my mind. We don't know where Junpei is. És ez Seven mondja az előző játékból. Úristen. Kiakadtam. Jó értelemben. Fú. Tancsana, megvan neked Junpei. Helyett Junpei úgyis megérdemli. Mi? Azt, hogy eltűnjön? Ennyire utáltad? Tudod ki a Junpei? Ha emlékszel töredékbe. Nem? Ha nem, akkor az se baj. Nem azért mondom. He's gone off to travel the world looking for Akane. Főszereplő a Csaj Crash-ra. Így van, így van. Persze, onnan ismerem ezt a göndör hajólaszt. 9 évig iskolatársak volt. Az igen, milyen jó már. Na, mindent értek. Jumpy! Hallod? Hagyjál békén. Jumpy! Jó van, Tancsana. Azt hiszem beaktiválta a Jumpy redeemet. Amúgy egy biztos nem lesz Jumpy redeem. Meghalnék. Hú. Nagyon örülök tényleg, hogy voltatok sulitársak, meg hogy itt vagytok. Jéj! Örömmel tölti meg a pici szívem. Fú, a Jumpy-tól legszívesebben kiúranék az ablakon. Let us say it again, and I will become one with the universe itself. He's gone off to travel the world looking for Akane. I haven't been able to get a hold of him. Please, just do me a favor and help Alice out. Junpei, like Seven, another participant from the second Nonary game. Akane, one of the people behind the second Nonary game. Seven was a Japanese policeman, which was probably how Alice got in touch with him. Anyway, that did it. My brother and I agreed to join the SOIS for the next couple of months. All we did was train. Half of the time it was general knowledge and technical skills an SOIS agent needed, and the other half was learning to strengthen our Esper abilities. They would actually known about Espers for quite a while,
and had a lot of techniques that helped us get better and stronger. After several months of hard work, we were finally ready for our first field missions. Mine was an infiltration. My brother stayed at the base so I could relay information back through him. I was supposed to sneak into a research facility, posing as one of their workers, and I used the morphogenetic field to transmit what I found back to my brother. But everything went wrong. Ez Clover. Gazó, 9 évig, hűha, nagyon nem kopasztottam meg Húha, hogyan nem kopasztottam meg melletted az től? Egyébként, figyelj, abban nincs szégyen, hogy ezt magyarnak akarom mondani, abban tényleg amúgy nincs szégyen, hogyha pasiként nézted a H2-ót. Ahogy abban sincs, vagy lenne, hogyha valaki My Little Pony-t nézi. Tök érdekes ugye, hogy az ember gyerekkorától kb. Arra nevelik, hogy csak adott dolgok fele érdeklődhet, mert hogyha mondjuk a másik nem dolgai fele érdeklődik, akkor az hú de cringe, de én engem nem érdekelnek ezek a sémák, én magasról teszek rá. Felőlem a srác nézzen My Little Pony-t, vagy H2-ót, akár Maricsújt is nézhet. Én meg nézek csillagokat, nézek fizikát, filozófiát, nézek pszichológiai sorozatokat, animéket, nézek kütyüket, forgatom őket, azt nem mondom, hogy szétszedem, mert nem szedek szét dolgokat, de hogy így why not? Attól még, hogy nő vagyok, azt nem gátol abban, hogy idézőjelben fiús dolgok felé érdeklődjek. Meg nem lesz cringe. Ha meg valaki azt gondolja, hogy cringe, az akkor takarodjon, kopjon le. Ott az ajtó. Úgy vagyok vele általában. Szóval, everything went wrong. It was a trap. The whole research facility was fake and I got captured. Holly! Szia, masszeg! Nézd, elkapták a rózsaszín hajú kislányt, aki velünk volt idáig. Oké, megérkeztem. Szia, Marci! És... hát... elkapták Clovert. Alice had to come and rescue me. Had been sending information about the inside of the facility to my brother, and Alice used the information to come and find me. Mi? A rózsaszín hajót? Igen. Nem most kapták el, hanem a múltba kapták el. Ott hagytuk abba a sztorit veled, hogy a rózsaszín hajú kislány elmesélte, hogy ő ki mi valójában, és a lényeg, hogy a japán minisztérium védelmi részlegének dolgozik, azon belül a különleges védelmi egységnek, SOIS-nek, és a rózsaszín hajú csaj barátait, meg a rózsaszín hajú csajt is kihallgatta a japán minisztérium, majd engedte őket a minisztérium, mivel nem találtak választ arra, hogy egy Japánban lévő terrorista csoport embereket rabol el, és hogy kik ezek az emberek. És az én csoportom, vagy hát az a csoport, amiben ez a rózsaszínhajú lány volt, szabadjára lett engedve és szétszélettek. A rózsaszínhajú csaj a bátyjával együtt visszakerült az anyukájához, próbáltak boldogan élni, de nem tudtak, mert az anyuka őröket fogadott melléjük, és emiatt a húgica meg a bátyóka úgy döntöttek, hogy elszöktek, és egy ideig normálisan éltek, a rózsaszínhajú kislány barisztaként dolgozott, a bátya pedig zenélt, min játszott? Harp.
Nem fog eszembe jutni a magyar szó, bocsánat, hárpon játszott. Hárfán, na eszembe jutott mégis. És az a lényeg, hogy a rózsaszín hajú csajt meglátogatta az egyik tag a minisztérium védelmi részlegéről. Hárfa, igen, köszönöm, Marci. És meglátogatta a rózsaszín hajút és a bátyját, ez az emberke, hogy hey, szükségünk van rátok. És nem akartak részt venni a japán minisztérium védelmi egységének a dolgaiban, mégis rá lettek beszélve. Belementek, és a csaj el lett választva a bátyjától, hogy telepatikusan szerezzen információt egy facility-nek. De aztán kiderült, hogy a rózsaszín hajú csajt átverték, és most jelenleg egy székben ül megkötözve, vagy hát a múltban, amit mesél, itt tartunk jelenleg. Most visszaemlékezik a csaj, és itt tartunk a visszaemlékezésre, egy foglyú volt ejtve. De nem csak mi voltunk, 3 évig volt velünk egy ázsia gangster is, ne felejtsd, de ázsia gangster. Oh no! Mondja tancsanál Marcinak. Hú, azt hittem már, akit tegnap kiszemeltem, vége van. Nem, még nincs vége, és az, aki kiszemeltél, az mesél. Szegénykém? Hát amúgy elég szomorú sztoria van. Idáig. Most tartunk itt, hogy everything went wrong. It was a trap. The whole research facility was fake and I got captured. Alice had to come and rescue me. I had been sending information about the inside of the facility to my brother, and Alice used that information to come and find me. As soon as she got there, she picked me up and carried me out. I was relieved and happy to be alive and free, but I also felt ashamed and miserable. While she was carrying me back out, I started to cry. She was just so cool and I wasn't. I wanted to be just like her. So, from that day onwards, I did everything I could to be more like Alice. Our infiltration ended in failure, but we did manage to get something useful. In fact, we were able to figure out where their headquarters was. Ez a terroristáknak a főhadiszállása. The directors decided that December 25th, 2028 would be the day we would strike. This time I promised myself we wouldn't screw it up. I was finally going to get some answers about something that had been with me for most of my life. But then, on December 22nd, 3 days before the raids, Alice and I were attacked by people in gas masks while we were going over our plans. And when you woke up, you were in the warehouse. Yeah. All of that talking seemed to have tired Clover out. She sighed and her long hair swayed as she moved. Hey, I got a few questions. What are they? First off, your published, I guess. I'm guessing you can't use them right now? Yeah. I'm not really sure why. I've been sending my brother messages ever since I woke up, but... No response? Yeah. If there was another Esper here, it could make me stronger. But that's just wishful thinking. Yeah, I can enjoy the company of Gazzo and Monyo for 3 years up close. Hogy ti 3-an vagytok sulitársak? I see. Látom egy új anime kezdetét. Eszembe jut rólatok egy mém. De arra mémre nem tudom, hogy keressek rá.
Ugyanis egy barátom látta futólag, elküldte nekem, és az évekkel ezelőtt volt. De mondjuk azt, hogyha azt a mémet megtalálom, akkor magas valószínűséggel Tancsonának fogom elküldeni. Ő van meg nekem ugyanis hármótok közül a listán. De esküszöm, hogy most jelen pillanatban legalábbis úgy látom, hogy ez a mém eléggé illik rától. Hármótokra meg arra a dinamikára, ami most itt van. És hármótok alatt Tancsolát, Gazót és Ponyót értem. Wait. What? Well, if there's someone else who's stronger than me, then they kind of absorb my powers. Maybe... No, never mind. That's probably not it. Right. Whatever. I have some other questions, so... Moving on. I think I understand what Alice was talking about now. They were trying to spread that virus, right? Yeah. Okay. So who are they? Well, I can't tell you that. What? Why not? You told me all that other stuff, but this is too much. Well, Alice would be mad at me. I already told you I wouldn't tell her. But Fine, let me rephrase. When are they going to do it? well, if we knew that, we wouldn't have gone to all that trouble. Igen, Tancsonya, és mert Tancsona ugyanabban a magyar gimbe jött tanulni, amiben mi voltunk. De ez tök jó. És tökre örülök annak is, hogy erről így megnyíltok, és köszi szépen. Tökre örülök, hogy egy ilyen mini reunionnak lehetek valahol a résztvevője, vagy megfigyelője, inkább. Tök jó. Én örülök neki. So, you don't know. No. All we know is soon. But that could mean just about anything. Yeah. It could be next week or next month or even next year. Or it could have happened already. Wait, you mean they might have already released the virus? Én nem is faggatnám Laurert a vírusról, mert tök fölösleges, mert több mint valószínű, hogy már az a Radical 6 aktív, és nem egy kamu, tekintve, hogy Quark jelenleg egy podba van behelyezve, és ott szenved szegény. Wouldn't that make the most sense? Like, how about this room? Or that newspaper article? And the 3 people who were put in cold sleep. Are you saying you, me, and Alice were frozen and the pandemic happened while we were on ice? Wait, no, that doesn't make sense. Nobody else has heard of Radical 6 either. Maybe they're lying. Really? All 6 of them? Nem, ugye elmentem azért a játékot, hogy legyen mentés. Well, if Kay really does have memory loss, then it's only 5. Quark is out too. So you're saying Tan, Dio, Phi and Luna are lying? I guess they are a little suspicious. Right? And what's their motive? For lying? How would I know? Then, what's the motive for a terrorist organization to start a pandemic? I heard it was something about purifying the unclean? Azt mondd, hogy azért szabadít el egy japán terrorista szervezet a játék alapján egy vírust az egész világra, hogy megtisztítsa a tisztátalant. Csoda kultista dolog ez. Purifying the unclean? Oh, unclean. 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 Miért is ismételgetjük ezt? Takarítani kell, vagy mi? What? What are you doing? Shut up! Just hold on a minute. I'm this close to remembering.
Unclean, clean. Een. Ian? She leapt up, suddenly excited. Neostigmine. Mi bajod van? Jó, what? Did you forget it already? I'm talking about this stuff. As she spoke, she pulled something out of her pocket. It was the injection gun complete with a vial of medication. Alright, I remember that. It was in the safe in the treatment center, right? Yeah. I didn't have any idea what it was though, so I gave it to you. Exactly. Are you saying you heard about this neostigmine stuff before? Yeah, that's what I'm saying. I just remembered. You remembered? My brother told me about that. Neostigmine is a type of colon esterase inhibitor. That means it's a sort of antidote for tubocurarine. Sorry, but I still don't get it. How easy do I have to make it? Ugh. Okay, fine. I'll start at the top, alright? The stuff I've got in here is neostigmine, which counteracts the muscle relaxant tubocurarine. Following me? Tubocurarine is the poison in our bracelets, right? Right. It's the second thing we get injected with if we're penalized. First, is this over real? Which puts you to sleep. 9 minutes later, the tubocurarine is injected, numbing your respiratory muscles. Aha, és ez ennek az ellenszere, ami nálunk van, azt a kurva. Jep, kettőn is kell teljesen volt, aki külföld, és mind a kettővel jó kapcsolatban vagyok mai napig, mondja Monyó. De ez szerintem tök jó. Nekem például nem volt ilyen. Még csak olyan sem nagyon, hogy olyan iskolatársak, akivel én jó kapcsolatban lennék mai napig. Egyetlen egy barátnőm van, akivel tartom a kapcsolatot általánosból. Általánosban nem volt annyira összetartó osztályom, gimiben már inkább, ameddig kellett összetartottunk, de aztán mindenki szétszett, azt így platy. Örültem volna azért a párral jóban maradók, de valahogy nem volt ott így annyira erős bennem az a dolog, hogy tényleg így tegyek is kapcsolatokért, meg valahogy úgy picit azért különállóak voltunk még így is. Volt összetartás, de szerintem az inkább ilyen túlélés miatt egyébként, meg nem igazán sikerült talán úgy beilleszkedni se, mint akartam. Tudjátok, hogy volt az általános suli, és amikor ott voltam, hogy már be voltam iratkozva gimivel, ott volt az, hogy ez az izgalom, hogy na, ott már lesznek haverok, hú, de jó lesz, mit tudom én, mert olyan jókat hallottam már általánosban is a gimiről, hogy hú, jó lesz, igen, szabadság, Hawaii Digi. Az általánoshoz képest amúgy valamivel szabadabb és strukturáltabb volt én számomra. És tudom fura ezt elmondani, de nekem úgy az volt. És amúgy szerettem. Csak abban volt rossz, hogy messze volt, meg hogy megismertem jó embereket, de valahogy egyikkel sem maradtam úgy kapcsolatban. Úgy ott van nekem bejelölve, meg a listámon, stb. Ilyen friend listán. Aztán kicsit néha így visszanézek, hogy hát azért jó lenne beszélni egy-két emberrel onnan, mert amúgy nem üheltem őket, csak olyan... Hát nagyon diszkrét, egy magányos érzés volt, meg dolog, hogy hát nem igazán jöttem ki onnan barátokkal. Viszont nagyon sok embert ismertem meg így is. Voltak jó és rossz tapasztalatok is. És az viszont azt mondanám, hogy overall pozitívan formált, szóval nekem mindig összességében a gimi egy tök pozitív pont. És én ezt szeretem. És mondjuk azt, hogy örülök neki, és hogy így Pestre járhattam gimibe. Aztán én nem mentem tovább tanulni. Vagy hát OK-ja a legmagasabb végzettségem.
szoftverfejlesztőibe. És most azon vagyok, hogy data handlinget tanuljak és data analyst legyek. Most így boldogult érzem magam valahol, vannak így célok. De már csak azért sem tanulnék tovább, mert leginkább ami lenni akarnék így, ez nem igazán van egyetemen, de még csak fősulin se. Hanem tényleg csak ilyen OK és képzésekben létezik kb. Többek között a data analyst. Előttem ugye a webdesigner is egy ilyesmi dolog volt. OK-ban létezik felnőtt oktatási rendszerbe, de így egyetemen nem. Már nem önálló szak. A legközelebb, amihez kerülhetnék talán mérnöki informatikus vagy proginformatikus, de úgy tudom, hogy ez is inkább csak egy specializáció, szóval eléggé túlbonyolították. Az nekem úgy nagyon nem. Na, közben a játékban igazából ennek a méregként szolgáló izombénítónak megtaláltuk az ellenszerét, és nálunk van, csak nem tudjuk még, hogy ezt kell használni, de ez tök jó, mert ezek szerint van ilyenünk. I guess you could say it'll really take your breath away. So you're saying this now stigmine keeps it from working? Yes! Oh my god, how many times are you going to make me say it? So we can just inject ourselves with this if we get penalized. Yeah, we don't have to die. We're gonna be okay. Tancsóna írja. Until the Hungarian Weber community got to know him. I only knew Monyo and Gazo from Hungary. But now I know a lot of Hungarian people. Igen, és ez tök jó, mert ismersz egy csomó magyart, beszéled is a magyart, amúgy szerintem tök jól. Ne tévesszem meg titeket az, hogy Tancsona angolul ír, nagyon jól tud magyarul. Tegnap hallhattátok is, hogyha elég szemplesek voltatok, just saying. És egyébként erre tényleg tök jó a gimi például, meg ezek a csereprogramok is, hogy megismerhetsz külföldi embereket, és a külföldi embereknek is jó, hogy bejönnek, körbenéznek, és hoznak egy kis friss fuvallatot, és nem azt mondják, hogy hú, de rossz ez az ország, hanem ők is látják így, ha a szépségét feltétlenül is, de magát, az embereket, igen. És tök jó kötelékek alakulhatnak ki, én nem mondó vagyok. We can only pull the trigger once though. What? Egyszer húzhatjuk meg a triggert? Utána nem? That means we can only use it on one person. Yeah. Basszus. Well, it's still good news. This means one of us can break the rules once. Like, let's see. Best way to use it would be for sneaking through the number 9 door. If somebody gets 9 points, they can open it, right? With this stuff, somebody who doesn't have 9 points could still leave with them. Anyway, I'm gonna go tell Alice. What? Hey, Clover, wait. Clover. It was too late. Clover was already on the lift and gone. Damn. I think understandably upset. With no stairs, my only choice was to wait for the lift to come back down. As soon as it was back, I jumped and headed upstairs. Fi! Where did Clover go? Fi! Can you hear me? She didn't say anything, just stared at me with her mouth half open.
Her eyes seemed slightly glazed and her body was unnaturally stiff. Fáj... Mi történt? Miért vagy zombi? I grabbed the shoulder and shook her gently. Slowly she raised her arm, fingers drooping limply from it. She gestured toward the exit that led away from the warehouse. That way? She went out that door. The only answer was a slow, shallow nod. Bazd meg, ő lebénult, mert olyan lassan mozog. Mi történt? Altatót kapott, meg fog halni? Right, got it. Thanks. I headed for the exit and paused. You look pretty tired. Get some rest, alright? Still no response. There was something odd about her, but catching Clover seemed like more a priority. I turned back around and jogged out the door toward the treatment center. Ja, mondjuk mi erről sokat beszéltünk már egymás között, és nem is akarom, hogy most a chat erről szóljon, de ha nincs tancson, akkor Gazót nem ismerem. Gazót sem ismerem meg. Figyeljetek, én a témát nem kötöm meg. Szerintem tök normális chatünk van. Én mindig mondtam az Okami Show többi tagjának privátba is, hát csak így hárman, hogy én marhára örülök annak, hogy olyan nézőink vannak, mint így, nagy kollektíve szólva. Én azt látom, hogy minket tényleg az értelmiség talán meg. Minket marhára nem az érdekel, hogy most 10 néznek, 20 néznek, és nem számszerűsítjük. Mi annak örülünk, hogy tudtok a létezésünkről, hogy valahol a világon van egy kis csapat, akik legjobb haverok, mondhatni. Tudtok arról, hogy 3-an vezetjük, és 3 különböző emberként más-más szeretünk, és itt vagytok, és csak chilleztek velünk, és dumáltok arra, ami épp van. Legyen ez akár film, sorozat, játék. Illetve, hogy minket tényleg az értelmiségi talál meg. Tehát, hogy látjátok, nem az van, hogy betalál 5 ember, akinek minden második szava az, hogy ott az onyolodott, meg ilyesmi, nem. Tök kulturáltan írtok, válaszoltok, folyik egy exchange, amihez minimum 2 ember kell, ha meg több van, az csak jó. És ezek miatt arra akarok rákanyarodni, hogy annyit meséljetek erről a Unionról, amennyit szeretnétek, és ameddig komfortos. Én nem akarom nyilván, hogy bármelyik őtöknek is diszkomfort legyen, ha van, akkor nyilván szóljatok, akkor álljatok meg a témával, de amíg élvezitek, amíg pörgetitek, pörgessétek nyugodtan, én nem akarok ennek elrontója lenni, mert én is élvezem. És a részének érzem magam, amellett, hogy vezetem. Szerintem az a jó vezető is, vagy az a jó content creator, aki nem csak setupolni tud adott moodot, de hogy valahol tényleg úgy a nézőivel van. Nem a nézőiért van, nem a számokért van, hanem amellett, hogy vezeti a beszélgetést, ő is részt vesz. És that's it. If you write that nickname down one more time, we won't be on good terms. Ja, az Asian. Igen, értem, mire célzol, igen. Visszanézek kicsit. Ja, igen, látom. Értem a dolgot. Hát, erre is mondtam, hogy én nem fog közbeavatkozni, amíg igazából nincs tényleg egy olyan irány, ami mindannyiótoknak diszkomfortos. Szólhattok nyugodtan, hogy meddig komfortos nektek a dolog. Szólhattok amúgy nekem is.
de azért én is figyelek, meg nyilván én is jelzem, hogyha már valami kezdjen elfajulni, elrapózni, stb. Arra figyeljetek nyilván, hogy tisztelettel legyétek egymás felé, ne hívjátok egymást olyan néven, ami másnak szállát. De ez ilyen alapnak tartom, felnőttek vagyunk, stb. Hát... Azt hiszem én kb. Mindig rész voltam, szóval... Nekem nem nagyon van ilyen becenév. Talán még úgy lehet jellemezni, hogy Virdo, de mondjuk ezt akkor büszke arra, hogy Virdo vagyok. Na, menjünk akkor fel a lifttel. És fussunk. Treatment Center. Yes, so when I arrived in Hungary, I looked very Japanese and I got this nickname. Because even then I looked like a Yakuza member. Szóval úgy néztél ki, mint egy Yakuza tag, értem. Figyelj, ha megnyugtat, nekem csak tancsoda maradt. Szóval... Amúgy szerintem ez valahol egyszerre menő, hogy úgy néztél ki, meg hát attól függ. Itt például arra akarok rámutatni, hogy ha Japánban tetkód van, tudom, hogy ott azt gondolják, hogy biztos Yakuza tag vagy, és nem mindenhol néznek rá jó szemmel. De itt Magyarországon, ha tetkóval jössz, vagy bármi ilyesmivel, nem fognak rád rossz szemmel nézni, nem raknak ki olyan táblákat, hogy bizonyos helyekre csak tetkó nélkül jöhet, vagy takarással, hanem kb. Bárhol bemehetsz, ahol be akarsz menni, úgyis, hogy tetkód van. Ja, te voltál mini Yakuza. Jó van. Huh? This is weird. Where is everybody? I assume Alice will be in the treatment center, so Clover would have gone there to find her, but the room was empty. Luna and Tan were gone too. Itt valami lesz. They left Quark and the readout on his pods said his vital signs were still normal. As far as I could tell, he was still asleep. Fine, guess it's time to go look somewhere else. I made my way out of the treatment center. Entry. Warehouse. Floor B. Lounge. Ez a szoba. A lounge. De itt sincsenek. Hol van mindenki? Miért tűnt el mindenki így egyszerre a játékosok közül? Tehát no karakter. Most már a floor éjjel járunk. Fellifteztünk, visszajöttünk ide. What the hell? What is going on here? I can't find anybody. Every single room is empty. Wait, there's still one place I haven't checked. The infirmary. Infirmary. I ran into the room and stopped short. I might as well have run into a brick wall. My chest tightened so much I could barely breathe. No,
What happened? I felt my whole body convulse, whether from terror or nausea, I couldn't tell. My legs bent limp and I crumpled to the floor. Something sticky pressed against the palm of my hand and I looked down to see blood. A vast, warm pool of fresh blood thrashing out across the room, lapping at my legs and hands. Why? This can't be real. Half-cooled. Jézusom! Amit hallatok, az most nálam valódi Jézusom. 10, 5, Dio, Alice, Clover is halott most már. Clover-től elé. 4, 5, 6. Én vagyok életbe. Quark van életbe, és még ki? Még kellene 4 embernek. Mondjuk a gimiben tancson miatt azért kevesen kötöttek belé. Jó, nem mertek belénk kötni. Gadzó, ez mondjuk igaz. Tancsona. Oh no. Maszeg. A robot? Tényleg igazad van. Oké. A robot. Azzal a vörös ruhával. Nem mondod, hogy megölte őket, de miért? Jézusom! Ezek szerint engem is megölt most. They were a bloody tangle of lifeless limbs and dead eyes with too much blood and chaos for me to tell who was who. Had they sliced themselves open or stabbed one another? I couldn't tell all the blood, too much blood. Whatever they would done, it was clear what they used to do it. A scalpel lay in the blood next to them, its handle and blade streaked with gore. This was how they had died. This tiny blade. Oh god, this is it. I took your save. It's all over. This is how it ends. Mi? Oh yeah, okay. Mondja tancsa. Mondhatjuk erre, hogy ez egy eszméletlen party. Slumber party. Slumber party. Hát végül is igen. Mondjuk azt. Van amúgy egy olyan játék, ennek az a neve, hogy Corpse Party. Az jutott eszembe, de Jesus fuck. Az komolyan. Egy szikével. És mindegyiknek a hát hagyjuk. De hogy el lett vágva a torkuk. És ez ilyen uff. That's right. I have to end it. Me? This nightmare will finally be over. Time to wake up. Mi? Ne! Jézus, ne! Ne! Jézus, ne! Ne! Ez nekem egy trigger. My fingers scraped across the floor as I picked up the scalpel. I lifted it slowly, carefully to my neck, as if someone were guiding my hands with theirs. Ez a vírus, vagy mi? Elkaptuk a vírust? Vagy ez tényleg Kay? And threw it across. Oh god. No, I don't. I don't like this. Clover and Secret Agent Woman. So Clover's ending. Megkaptam érte ezt az achievementet. Gazzo, are you okay with the you? Úristen.
Sajnálom, hogyha bárkit triggerelt, ugye rajta van a játékon az, hogy felnőtt tartalom, és potenciálisan van benne ilyen, de nem gondoltam volna, hogy ilyen szintre eljutunk, és egy ilyen endinget érünk el, hogy így... Ez nekem is kicsit unkomfortable, és sajnálom, hogyha ez valakinek nagyon nagy unkomfortot okoz. Ez nekem ilyen... Jesus. Hát a sajnálom, két karakternek a endingje megvan. De Jesus fuck. Visszajövök ide és megpróbáljuk betrayelni a gyereket. Mit szóltak hozzá? AB game. Most ott vagyunk, hogy mindenki happy, mindenki konfetti, csak a gyerek van bezárva a podba. A gyerek, akit Quarknak hívnak, ő Tennek, az idős bácsinak az unokája. Meg van fertőzve ez a Radical 6-szel, ami egy vírus. Ez az agyra hat, annak is a döntéshozatali részére. És a kisrác hasonlóan akart magával, hát, végezni. Nem hagytuk neki, kapott nyugtatót. Egy ilyen treatment podban van, ami most egy jó fekhely neki. Stabilan tartja az ő vitájait. És most azon gondolkodunk, visszatérve egy mini döntésre, hogy őt, ezt a kisrácot eláruljuk-e a nagyapjával együtt, vagy se, és most arra fogunk menni, hogy lássuk a másik endinget, hogy betrayeljük, eláruljuk őket. You told me we should betray Quark since we might not get another chance like this. Yeah. Right? És erre mondta Clever, hogy yeah. Can I, take that back? Most tudva, hogy mi lesz az ending? Nem. Most már nem. I changed my mind a little bit after talking to Tenmyoji. I think... Alapvetően rosszul vagyok a vértől, ez most kicsi knockout volt, szóval sajnálom, tényleg, ne haragudj. Én is egyébként. Úgyhogy... Örülök, hogy kifejezetten nem látjátok még azt a Live to Dish avatárt, mert az arcom az nem lenne olyan szívecskés és cukimuki, mondjuk azt. Quite horrified actually. I'm happy it's over. Hey, that's more than just a little bit. It's like someone trading in a Shih Tzu for a German Shepherd. What the hell happened with you two? Did he say something to you? I can't tell you. Városi gyerek nem járt még disznóvágáson, mondta Monyó. Arra szeretnék titeket megkérni csak, hogy a disznóvágás részleteiről ne beszéljünk. Szóval említetted, hogy nem járt disznóvágáson, haha, de a részleteibe létszik már, nem menj bele. Mert az viszont már nekem is sok. Meg így a blood, az dettó. Szóval nem láttátok az arcom, de az történt basically, hogy lefagytam. Mert amellett, hogy quite unexpected volt nekem is ez az ending. Azt hittem csak psychological lesz, és látjuk az embereket, és valahogy visszavágunk, mint fő karakter, de nem. És ez nekem ilyen meg logikátlan. Igazából fel is húzott egy kicsit, egy nagyon minimálisan, hogy a fő karakter miért nem harcol. Ha ott vannak a barátai, vagy legalábbis akikkel így megbarátkozik a játék közben, halottan, és ahelyett, hogy kiállna értük, jó, itt lesz a vége, és így jump. Meg az már kiderült, ezért csak fél spoilerálnak, aki nem érti nagyon a játékot. A fő karakter vissza tud menni a múltba, tud időt utazni.
Wow. És most kb. Amúgy ezt csináltuk. Azért van ez a flowchart rendszer. És tudom, hogy nem olyan egyszerű, mint amilyenek hangzik, hogy jó, visszamegyek tegnapra, de hogy menj vissza az időbe, és használd az eszed, ne pedig az, hogy így véget vetsz valaminek, ami értékes, érted? Nem nagyon volt terve, hogy elmondom, hogyan szoktuk odahaza, nyugi. Köszi, Monyó, hogy figyelsz rá, thank you. I can't tell you. What? Why? I just can't. You'd laugh if I did anyway. I won't laugh. Really? Promise. Well, I still can't tell you. Go fuck you. Hey, come on now. I promised. I told Tenmyoji I wouldn't tell anybody. Most már kipörgetjük. Legalábbis ezt a részt megnézzük, mi lesz után. Alright. Fine. I won't ask about it again. But Ten doesn't really have anything to do with this. Right? Our opponent is Quark. No, he does matter. Quark is really important to Tenmyoji. If we betray Quark, we're betraying Tenmyoji. Come on, don't you remember? When we were going into the red, blue, and green doors, Tenmyoji said something. I didn't say there wasn't anyone I trusted. There's one person. Clover. I just know that you'll keep him safe. I can't betray somebody who'd say that about me. You seem pretty ready to betray him back on floor B. That's because I didn't know who he was. Oh, so you're saying you know who Ten really is? Well, if what he told me was true, yeah. Yeah, you do. 1 minute remains until Ambidex's game polling closes. Please, choose ally. You aren't going to try and vote yourself? If I try, you'll just throw me off, right? I don't think I'm strong enough to fight you. So... Alright. With that, I turn to face the voting machine. The question, what would I do? A lie or betray? Előttem ugye a lie-t választottunk. Just as Clover had said, betraying Quark was like betraying Ten. That wasn't even taking into consideration that Quark was just a kid. Ne feledd, te csak 178 centi vagy, én meg 196, vigyázz, mit mondom, 196? Az szép! Majdnem 2 méter. Én is a matek. And he was infected with a deadly disease that would almost certainly kill him if he didn't do something. How could I betray someone like that? Well, after this, only a master would take advantage of a helpless child for their own gain. On the other hand, what Clover had said in the warehouse on floor B was true. It was unlikely that I get a chance like this again. If I choose betray, then I would have 9 BP. I would be able to escape this godforsaken hellhole. 10 seconds remain until Ambidex's game polling closes. So what would my choice be? What would I do? Lie? Or betray? I chose 3, 2, 1. betray. What has been recorded, please wait. Round 2 of the Ambidex game has been completed. Results will be displayed in the warehouse. Thank you for your participation. Még mindig nem volt önkéntes, thanks. Ambidex gates now opening. What did you choose, Sigma? You didn't see me push the button? No. Ah, well, you will know in a moment.
Sajnos még cipővel se érem el a 2 métert, és ez azért furcsa, mert az apám meg 198 centi, szóval annyival nem maradok le tőle. Lol. Hát figyelj, azért az szép magasság. What you want to do after, that is up to you. You can come with me if you want, or you can stay here. Your choice. That's as good as saying you chose betray. I grinned and headed toward the display. Results from round 2 of the Ambidex game will now be displayed. Tudjátok, mindezt az egyenliget még megcsináljuk szerintem. Megnézzük legalábbis, hogy meg lehet-e. Please direct your attention to the results screen. Mi Cloverrel elértük a 9 pontot. Fájjál hozzánk még a legközelebb. Points have been assigned or subtracted accordingly. Please check your bracelet to see your updated bracelet points. Kének 6 pontja van, Alice-nek 1. A szőkének 6. Lunának 3, Fájnak 8. Ugye azért elő a legközelebb még hozzánk. Mi elértük a 9 pontot, mi elhagyhatnánk a nonari játékot. Tenek 3 pontja van, Quarknak 4. Alice el a legközelebb ahhoz, hogy meghalljon. Ha eléri a pontszámon 0-át, meghal. De legvissza tudjuk hozni, mert van rá ellenszerünk. What did you do, Clover? Sorry. It wasn't me. Sigma, huh? Yeah. Care to explain this then? What's there to explain? It's exactly what it looks like. I'm getting out of here. What? Are you going with him, Clover? I... When they all turned to look at Clover, I made my move. My feet pounded across the metal floor of the warehouse as I ran for the number 9 door. Hey, wait! He'd have to do better than shout if he wanted to stop me. It was closer. I was almost there. I took one last running leap and slammed into the wall, the unlocking device within in front of me. With a yell of triumph, I threw the lever down. The door began to open. A heavy metallic grinding noise filled the room. Shit, that son of a bitch actually did it? His voice sounded almost surprised. I turned to face him. Sorry, but it looks like this is goodbye. Sigma, Don't worry. I'll go to the police as soon as I get out and come back with her. I'm not going to just leave you all here to die. Give me that shit. I know a liar when I see one. Really? Maybe you should get your eyes checked. Are you guys just gonna let him run off like this? No way. I can't allow that. He took advantage of a sick kid. He's just a coward. agreed. Elszéveljük, mert úgy érzem, hogy engem meg fognak ölni. I also agree. That's it then. Let's get him. Ready? Go. Yeah. He's toast. I used to douse from the crowd in high school. There was a crowd and you just had to keep track. Mondja tancsa. Hello. Just leave it to us. Hey!
Hey now, don't do anything you regret. This door only opens once, no. You stop me then. Give it up. Charge! Oh, fuss! Én átfutnék, vagy feküdnék az ajtón, vagy átcsúsznék, szóval lépjünk már le valahogy tisztességgel. Meg akarnak fogni. Shit! As fun! Back run to face the door that it was right in front of me. Freedom. I left for it. Or at least I tried. Hey! It happened in the blink of an eye. Suddenly my cheek was being pressed against the cold steel floor of the warehouse. Gyerünk, Sigma! Földön maradsz? The number 9 door has been opened. It will remain open for 9 seconds. Shit, let me go. Let go of me. I could feel something huge, heavy, and metal pressed against my back. Kay had to be holding me down. I flailed and kicked, but it didn't do any good. What are you doing? You're just killing yourselves. The door only opens once if I don't... I know. Go, Clover. Huh? You're the only one of us with 9 BP. De... Nobody else can get out. But Kurva élet. Össze most elhozom, mert részben fáradtságot magamon. További jó játékot, további jó napot. Köszi! Arrivederci! Yeah. This is an order from your commanding officer. You are to escape from this facility. Once you've accomplished that, call for help. that's... Stop complaining and go. That door closes, it's all over. De bazd meg, én miért nem mehetek később? Miért mehet? None of us will get out of here alive. De én is mennék vele. Hello. Leave! Bassza meg. The door had already begun to close. The space was narrowing quickly, but it was still wide enough for a single person to make it through. Fine. You didn't leave me much choice. I couldn't see what had happened, but I heard enough to guess Alice had shoved Clover through the door. Looking up, I could see Clover's feet just beyond the doorway. Alice! Go! Call for help! I'm counting on you! Alice! No! I can't! Basszus. Idióták. The number 9 door has closed. This ends the nonary game. Thank you for your participation. Bekaphatod. As the game is over, all doors other than the number 9 door have been unlocked. Escape is not possible. Please enjoy your stay. Mi van? Yes, hogy enjoy your stay. Ezt addig nem mondtad. Yes, hogy enjoy your stay. Ezt nem egy szálloda. Basszus. Minden rendsen van egy karakter ending, meg egy bad ending. Mi úgy tűnik, hogy kaptunk egy bad endinget ezzel. Viszont amúgy ez tök jó, mert ezt az endinget is kivittük, meg van Clover endingje, ami hát nem a legjobb. Bocs, rossz gombra nyomtam rá. Most rész a cselkenyes. Na jó, nem akarom, nem érdekel. Rossz gombra nyomtam rá, nem ezt akartam. Mert hogyha rosszul zárom be a flowchartot, amivel választhatnám a folytatást, akkor azt csinálja, hogy előről kezdi a játékot. Hagyjál végig. Szóval...
legyen az ally. We don't have time to talk about this. Choose betray. What? You're kidding. You want me to betray We Luna? don't know if she'll ally or not. If we choose ally and she chooses betray, we're screwed. Igen, és itt azért neked hittem, és arra mentünk, hogy betrayeljük őt. Aha, ezért kell light veszünk. That's a loss of 2 points. You tell me, Sigma. What's 3 minus 2? What kind of idiot you think I am? It's... well, obviously. Exactly. If our BP gets down to 1, it's over. So... Wait, what do you mean by it's over? 30 seconds remain until Ambidex's game polling closes. just press the damn button. You're hiding something. Yeah, you've been suspicious from the get-go. And how did you know my name? Or how about when we found out that old lady's body? You didn't even blink. Almost like you knew she would be here. Look, I don't want to believe it, but are you... Fine. If you won't do it, then I... Don't think so. I'm not gonna move until you give me some answers. If I don't do anything, it will just vote a life for us anyway. So let's hear it. What are you hiding? What's it's over supposed to mean? 10 seconds remain until Ambidex's game polling closes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, When your BP hits 0, you die. That's what I meant. 1. A lie. Round 1 of the Ambidex game has been completed. Results will be displayed in the warehouse. Időt ugrottunk. Ezen az oldalon, ezen az idővonalon senki nem fertőződött meg, mindenki él. Quark is. Simán tudatánál van és mozog. Velünk van még az AI is, a Zero Junior. Thank you for your participation. Úgy döntöttem, hogy ezt a rútot fogjuk most vinni majd. Ambidex gates now opening. De abba fogom hagyni nem sokára már a gémet. As fine I stepped out the AB room, I could see the others running towards the monitor, showing and pushing to get closer. Then was left behind his footsteps of slow, heavy blood. What happened to make him like that? Na ez az a pont, ahol azt mondjuk, hogy ebbe hagyjuk magát a gémet. Ez majd következőleg fog kiderülni, hogy vajon mi történik majd Tennel. Hogy mit eredményezett az, hogy most Öllájt választottunk, és nem árultuk el Lunát, aki az egyetlen orvosi licensszel rendelkező játékosunk. Arra térnék rá, hogy megnézzük, hogy alakul az utánterv, aztán pedig a héten még 2 stream van hátra. Kapu lesz veletek. Holnap magyar idő szerint délután 4-kor streamet fog tartani. Holnap után pénteken, este 8-tól pedig Okami a Majom Király folytatja az LMV2 The Final Draftet. De azt mondanám, hogy mind a kettejükre most legyetek tekintettel, Kabónak vigyetek bambuszt, illetve le is csaphatjátok, de azért még lehessen használni hátvakarónak vagy kávébabnak. De ezt nem én mondtam véletlenül se. Illetve a Majom Királynak üzenem, hogy ne lopja el mások hűtőjét, máskülönben megajándékozom egy olyan hűtővel, amit nem tesz zsebre. Köszönöm, hogy velem tartottatok ma. Legyetek rosszak. Én búcsúzom. Sziasztok! Vigyázzatok magatokra!